Nagy szeretettel köszöntöm a nézőket és az ökölvívás szerelmeseit Miskolcról, a DVTK arénából, ahol a Hell Boxing Kings ökölvívó torna döntőinek első felvonására kerül sor. A munkámat ezúttal is a Hell Energy Promotion és a Hell Boxing Kings szakmai igazgatója Bertok Róbert segíti. Szia Robi! Szia Kálmán, köszönöm, hogy a nézőket! Újra itt vagy mellettem és segítesz eligazodni itt a kulisszák mögött a torna rejtelmeiben, mert hogy ez nem egy szokványos torna, ez abszolút egy rendhagyó amatőr ökölvívó esemény, sőt amatőr és profi ökölvívó esemény sorozatnak számít. Számomra is nagyon új volt ez az egész, amikor elmondtad, hogy miről van szó, pedig hát egy pár évtizede benne vagyok az ökölvívásba. Azoknak esetleg, akik nem kerültek eddig képbe torna szabályaival, céljaival, hátterével mondanál néhány szót? Egyáltalán honnan jött az ötlet? Az ötlet egyértelműen a Hell saját ötlete, és egyébként a program életre hívója Mádi Tamás, a Hell Energy Promotion ügyvezetője, akinek hát a saját szívügye, mint ahogy az egész Hellnek is ez a projekt, hiszen egy olyan projektről van szó, amely egyedülálló egész Európában, de talán elmondhatom, hogy a világon is, és mindig, mint ami azért azt gondolom, hogy a Hellre jellemző, hogy nagy dobása jön elő, most megint egy hatalmas dobás, de ez nagyon-nagyon jól értelemben, hiszen akkora lehetőséget kapnak ezek a versenyzők, ami azt gondolom, hogy az elmúlt években, évtizedekben talán soha ilyen kezdeményezés alapján, vagy onnan indulva nem jött. Nyilvánvalóan vannak az Európa-bajnokságok, világbajnokságok és olimpiák, amely egy nagyon-nagyon karcvékony szakmai rétegnek megadatik a legeslegjobbaknak, hogy ott részt vegyenek, de ebben a projektben lehetőséget kaptak azok is, akik egyébként már esetleg visszavonultak, vagy még nem érték el a csúcsot, vagy éppenséggel egyszerűen csak nem fedezték föl őket. Itt most mindenki lehetőséget kapott, aki bekerült a versenybe. Szenzációs 3 napon vagyunk túl, tényleg őszintén mondom, hogy az elmúlt 3 napban annyira jó mérkőzéseket láttunk, tulajdonképpen mindent, mi szemszállnak ingere, kiütéseket, szoros meccseket, nagyon nívós mérkőzéseket, tehát itt mindent lehetett csak unatkozni, nem? Te ott voltál, gondolom, a mérlegelésen, azért ma már nagyobb a tét. Ma már ugye az élő show a tét, a legjobb 8 között, azért is mondtuk ezt döntőknek, vagy inkább kis döntőknek, talán az lenne a helyesebb megfogalmazás, érezni a versenyzőkön, hogy picit nőtt a feszültség? Én azt gondolom, hogy érződik a feszültség. Ugye beszéltük veled, itt vagyunk most már napok óta az eseményen, és látjuk azt, hogy valami más az, ami mozgatja a versenyzőket, más a küzdőmorál, és az egésznek a szellemisége, hiszen itt most nem mint a válogatottak képviselik az országokat, de mégis képviselik az országokat, hiszen 10 ország versenyzői vesznek részt, de mégiscsak elsősorban magukat, és leginkább az álmaikat akarják megvalósítani. Talán jobban, talán annyiban különbözik ez a projekt, hogy itt nem az edzőknek, nem a szövetségi kapitánynak, nem a nemzetnek akarnak megfelelni, hanem olyan álmokat akarnak beteljesíteni, amikre eddig egész életükben vágytak, és ettől más ez a projekt. Arról is, hogy beszéltünk egyébként, hogy ugye az lenne tulajdonképpen a legideálisabb, bár természetesen a magyar öklözőknek szurkolunk, de mégiscsak az lenne a legideálisabb, minél több ország képviseltethetné magát a döntőkben. Hát én csináltam egy kis statisztikát itt ma délelőtt, én azt látom, hogy a résztvevő 10 ország versenyben van még ma is. Tehát nincs olyan ország, amely elvesztette volna a versenyzőit. A legjobban mi járunk, ugye, és a szlovákok 6-6 ökölvívóval, utánunk jönnek a bolgárok és a csehek 4-4 öklözővel, majd a görögök és a románok 3 öklözővel, a horvátok és az azeriek 2 bunyóssal, és Szerbiának, illetve Bosznia-Hercegovinának is maradt egy maradt ökölvívója, úgyhogy tulajdonképpen a lehetőség megmaradt. Nyílt a verseny, és hát titkon reménykedtünk ebbe, hogy azért tényleg nem az lesz, hogy már az első napon mondjuk, vagy az első 2 napon egy ország esetleg kiesik teljesen minden versenyzőivel, hiszen szeretnénk azt, hogy mind a 10 országban, sőt, ha lehet egész Európában és a világ egyes részén is figyelemmel kövessék majd akár a mostani eseményeket, hiszen mától ugye livestreamen közvetítik az eseményt, és hát később novembertől pedig élő egyenes adásban kereskedelmi csatornán lesz látható az esemény. Nagyon örülök, hogy ennyi versenyző, ennyi ország versenyzője van még bent, és ugye láttuk azt, hogy kiváló ökölvívók is, sőt elsősorban kiváló ökölvívók, és olyan ökölvívók is vannak, akik most jelen pillanatban a világ elitjéhez tartoznak, vagy tartozhatnak. Konkrétan van ugye itt azért olimpiai érmesünk, VB helyzetünk, EB helyzetünk, tehát
Tehát én azt gondolom, hogy ha olyan küzdelmeket látunk a mai nap során, mint amit láttunk az elmúlt 3 napon, akkor senki nem fog panaszkodni. Hát ezt abszolút aláírom, ez így van. Remek meccseket láttunk tényleg minden túlzás nélkül. Volt egyébként olyan nemzet, amelynek az ökölvívói számodra meglepetést okoztak a kiemelkedőbb, a vártnál jobb teljesítménnyel, vagy akár szellemiséggel? Mert ugye a görögöknél kiemeltük, hogy lehet, hogy nem ők a legképzettebbek, de a harci morát illetően, az erős mentális képességeket illetően, ami ugye nagyon-nagyon fontos ebben a sportágban, feltűnően erősek voltak, jók voltak. Igen, ahogy mondod, tehát most nyilván így pontosan nem szeretném végigismételni, a görögök nagyon-nagyon jó küzdőszellemben voltak, de nagyon nehéz lenne azt mondanunk szerintem, hogy na ennek az országnak a versenyzői nem tettek meg mindent a győzelemért. Hát, mindenkit, de volt talán a görögöknek a mentalitása, nyilván egy nagyon-nagyon jó képeső, egy nagyon nagy tudású ökölvívó, többet is, minden nemzettől látunk ilyet, hogy gyakorlatilag nem jön ki annyira az a fajta elszántság, hiszen tudásból, ha úgy tetszik, zsigerből megoldja a feladatot, de azok is mindent megtettek a győzelemére, akik kiderült, hogy mondjuk a menet második felétől már kevésbé voltak esélyesek a győzelemre. Igen, talán azért vagyunk egy picit elfogultak a görögökkel, mert tőlük vártuk talán titokban a legkevésbé. Ugye nem egy box nemzetről van szó, egy romántól elvárjuk, egy azeritől elvárjuk, magyartól nyilván. A görög az úgy nincs a térképen annyira, de mondom, azért is volt annyira meglepő, jó értelemben, hogy ilyen remek bunyósokat tudtak ide kiállítani. Van hagyományteremtő célzata is ennek a sorozatnak? Nem szeretnénk gonosz nagyon... kérdés, tudom, de azért mégis. Nem szeretnénk nagyon előre menni, de a terv az, azért ennyit mégiscsak elárulhatok. A terv az, és én nagyon-nagyon bízom benne, hogy ez a csodálatos projekt, ez folytatódni tud a következő évben és a következő években is, és ha folytatódni tud, ismerve a HELT, akkor én azt gondolom, hogy itt növekedni fog, vagy növekedne az országok létszáma, amennyien folytatásról lenne szó. Szerintem ebbe a projektbe, aki egy picit beleszagolt, aki egy kicsit bekukkantott ide, az beleszerelmesedett, és hát tudjuk, hogy ezek a szerelem, ez nem fog múlni olyan könnyen, sőt reméljük, hogy nem fog múlni, és hát bizony több olyan ország, aki nincs benne a projektbe, az már jelezte, hogy nagyon szívesen részt venne benne. Igen, hát ezt akartam volna még kérdezni, hogy nyílik-e majd az olló, mert ugye most főleg dél-kelet-európai országokat vettetek célba, úgy láttam, de ugye most olyan erős Nyugat-Európa is, hogy esetleg azt a régiót is lefeditek-e majd a jövőben. Erre nem szeretnék még nyilván oké, ez még egy picit előre, de mondjuk azt, hogy a kapuk nyitva vannak. Így van. Jó, hát én nem mondom vagyok, hogy lassan vágjunk bele az első mérkőzésbe, amit 60 kilóban rendeznek. Katona Tibor és Luka Miklecsics között, tehát egy szlovák-horvát mérkőzésnek leszünk mindjárt szemtanúi. Kezdődjenek a döntők. Hölgyeim és uraim, sok szeretettel köszöntünk mindenkit a DVTK arénában, ahol 117 ökölvívó 10 nemzetből 4 súlycsoportban indult el pár nappal ezelőtt azon az úton, aminek majd holnap egy kicsit a végére érünk, hiszen ma már jönnek azok a mérkőzések, azok a kis döntők, amik arra hivatottak, hogy eldöntsék azt, hogy ki az a legjobb 8 ökölvívó a 4 súlycsoportban, aki majd bekerül az élő tévésóba. Isten hozott mindenkit a DVTK arénába. Ladies and gentlemen, welcome everybody, Rolling the Live Show. And ladies and gentlemen, start in the Little Fighter. Ladies and gentlemen, the first Little Fighter, Elite Man A Group 60 kg weight category. This final, referee Samu Egon, IBA referee, Hungary. The judges, judge number 1, Csokor Csaba, Hungary. Judge number 2, Dr. Rátkai Norbert, Hungary. And judge number 3, Fehér Mário, Hungary. Kiváló egykori ökölvívó a ringben. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner,
boxer representing Slovakia, Tibor Katona! Hölgyeim és uraim, a szorítóval, a piros sarokban, Tibor Katona Szlovákiából. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Croatia, Luka Miklecic. Hölgyeim és uraim, a kék sarokban Luka Miklecic, Horvátország! Ugye több olyan mérkőzést látunk, amelynek egyik résztvevője nem ökölvívó, tehát legalábbis az eredeti sportága nem ökölvívó, a horvát is ilyen, Miklecic eredetileg MMA-s, de láttunk nagyon jó bunyósokat közöttük, szóval nyilván észre lehet venni a különbséget, ha valaki nem kiskorától boxol, hanem mondjuk grapplingezik, mert volt ilyen is, hogy grappling, meg kickbox és egyéb sportágok. de hihetetlen jó a küzdő szellemük, mindent megtesznek a győzelemért, úgyhogy azért tudtak borsot aprítani a boxolóra alá. Nagyon-nagyon kemény kövívóról van szó Katona Tibor személyében. Egy igazi verekedő. Valószínűleg át fogja venni a kezdeményezést már a legelején. Igen, azt gondolom, hogy papíron egyértelműen ő ennek a mérkőzésnek az esélyese. Ő tavaly a magyar bajnokságon is indult, Katona Tibi harmadik helyezést ért el. U22-es Európa bajnokságon lépett szorítóba. Szlovák ifjúsági bajnok, szép felütés, horog, testen, fejen. Szép volt ez a testegyenes a ballal. Borzasztó jó ütemben, és gyorsan kell azt megütni, mert különben a keresztbe verhetik az embert. Vannak edzők, akik konkrétan megtiltják a balegyenes testre, mert tényleg ez komoly rizikó van benne, azért mondom, hogy ez nagyon jó ritmusban kell ütni. Például nem... Mayweather imádta. Igen? Igen. Főleg az elején veszélyes, ugye akkor még friss az ellenfél, és esetleg gyorsabban keresztbe tudja verni. Bizony. Szépen lépett hátra a horvát. Pontatlan még Katona, még nem mérte be rendesen az ütőtávot. Egy jó elképzelés volt Miklecic-től, csak lassan reagált. Magához képest egyébként visszafogottan kezdett Katona Tibor, nagyobb tempót szokott diktálni, és most sokkal taktikusabban, fegyelmezettebben, vagy inkább meggondoltabban. Hát mégiscsak egy döntő. Igen, érezni a súlyát, igen. Érezni a súlyát ennek, hiszen aki itt nyer, hát az egy nagyon komoly kapuhoz kap egy kulcsot. Igen, sok olyan meccset láttunk, ugye eddig, ahol már az első menetben berúgták az ajtót, és olyan volt, mint a harmadik menet. Fú, most szépen talált. Ezt most sokkal tudatosabban próbálja felépíteni taktikailag mindkét versenyző. Ezzel együtt kijelenthetjük, hogy Luka Miklecic, függetlenül attól, hogy MMA-ból jött, nagyon szépen egészen szépen boxol, és nagyon jó védekezik. Ezt akartam mondani, hogy a védekezésben abszolút ott pariban van, talán támadásban még nem tudott úgy villantani, de nagyon szépen védekezik megint. Blokkolt. Itt
volt egy Akar. mély ütés a Tibitől. Ladies and gentlemen, this is the round number one. Súlyozott menet volt, igen, láttam én is pillanat már közben Katona Tibor. Úgy talán az első nap láttuk őt. Igen. Nagy verekedést rendezett, sokkal taktikusabban, higgadtabban boxol. Még azt gondolom, hogy még nem kapsz el úgy igazán a ritmust. Nem, de ezzel együtt azt gondolom, hogy ez a Tehát ez menet... Miklecicsnek is az érdeme persze. Így van. Nagyon jól lépett vissza a horvát, nagyon szépen fent van a keze, több ütést hárított alkarral, kesztyűvel. Szerepelt ezen a versenyen 54 kg-ban. Aztán a És ebből az csalókapóból is egyébként ő búcsúzott jobban, jobb koronggal zárta. 5. helyen végzett szintén 54 kg-ban. Hölgyeim és uraim, a piros sarokban Tibor Katona, Szlovákia. Szorító. Kíváncsi leszek, hogy tartja ezt a tempót Katona, Tibor, vagy pedig esetleg rátesz egy lapáttal. Ahhoz elég volt az előző menet, hogy megkapja a pontozóktól. Hát igen, vékonyan, de elvitte. Biztos vagyok benne, hogy idő múlásával fokozni fogja a tempót. Egy felmérő. Első menet volt a részéről. Jól lép vissza a horvát. Igen, Már igen, nagyon sokszor nagyon sok luftot üttet Katonával. Igen, tehát ezt hiányoltuk tegnap egy jó pár ököljónál, ugye, hogy nagyon jól verekedtek, nagyon kemény verekedtek, de nem vették ki magukat az ütőtából. Igen. Ezzel szemben Miklesics az iradra nem ad esélyt, hogy egy 6-8-as kombinációval tudjon előre törni Katona, mert kiveszi magát időről időre. Tibornak talán egy picit többet kellene a bal kezeket ütni, de mindkettőkre vonatkozik, hogy az ütőtávot jobban bemérjék. Bár stílusban is hasonlók egy kicsit, nem? Az előre-hátra mozgása. Igen, főleg Katona pattog nagyon. Igen, mondjuk magasabb a horvát, hosszabb az első karja. Egy igen ellen kevésbé van az embernek ütni sok-sok bal egyenest, pedig kell. Szépen duking volt egyébként Katona, csak azokból még vissza kellene jönni horoggal, ha már ilyen szépen meg tudja oldani ezt a védekezést. Ez jó volt ez a testre egyenes. Jóval megfontoltabban, de mondhatnám úgy is, hogy picit maliciózusabban, hogy gátlásosabban boxol Katona. Valószínűleg lehet, hogy látta a horvátot, és pontosan tudja, hogy nem érdemelségen csak úgy nekiesni. Ez megint jobb egyenes balhorog, és játszik könnyedséggel lép hátra a horvát, és hatástalanítja ezzel Katonát. Most szépen beforgatja, igen, csak hát hiába nem tudja találatra váltani Katona hibáit Miklecics. És ha valakinek, akkor neki kellene aztán, persze neki is kellene ütni azokat a balegyeneseket. A ritkán jár Miklecics bal keze. Szép. Most eltalálta. Ritmusban ütötte a balt Miklecics. Hát azt gondolom, hogy elhozta ezt a menetet is, ettől függetlenül Katona Tibor, hogy most olyan nagyon nagy tempót nem növelt az első menethez képest. Igen, itt egyértelműen egy olyan szituáció volt, ahol most a lassításban is látod, hogy túl közel volt, és a felütése gyakorlatilag a hátát találta. Nem biztos, hogy annyira jól tudja a távot szabályozni Katona, lábon jól mozgó horvát ellenfél ellen. Igen, ez azt jelenti, hogy Katona ellen mi a jó taktika? A lábon mozogni, és ha valaki ezt meg tudná vegyíteni egy jó
ellentámadással, akkor lehetne ellene igazán eredményesen boxolni. Szorlátnak jók a lábai, de kevés a hatékony, a jó pontozóbarát kontratámadás. Második menetet is odaadták a pontozó bírók Katonának, jogosan. Igen, de verésről nem beszélhetünk, de ez egy nagyon-nagyon kiegyenlített mérkőzés. Ha most például egy nagyot hajrázna Miklecsics és megvernék, hoppá! Ez szép. Gyönyörű volt ez a jobb egyenes, amitől ugye kirepült a fogvédő. Most nézzek, 2 ponttal vezet Katona. Pont erről beszélgettünk egyébként ma a pontozókkal. 2 szűk menetet nyer az egyik. De a harmadik menetet megnyeri a másik jó nagy különbséggel, ami 2 pont. Akkor kinek adod? Mert ugye az AIBA szabály azt hiszem azt mondja most, hogy annak kell adni, aki a harmadikat megnyerte, aki a 2 ponttal nyerte. Nyilván ő az, aki fölfelé jön, és valahol ez érthető is ez a gondolatmenet, hiszen most azt mondanánk, hogyha lenne még egy menet, akkor vélhetően már teljesen fölé kerekedne hát jó kérdés. De oké, abszolút értelek, és valahol egyet is értek, de ugyanakkor, hogyha az ördög ügyvédje vagyok, azt mondom, hogy igen, de a másik a 9 percből 6-ot nyert. Bizony, ez is így van. Tehát a 2/3 a másik nyerte, tehát így is lehet nézni. Hát igen, mindenféle, emlékezzünk vissza az elmúlt 20 évre, vagy akár 30, hogy hányféle pontozást próbáltak meg az amatőrök kővívásban, és milyen régóta működik a profi kővívás, csak ott ugye sok menet van. Tökéletes rendszer nincs, azt hiszem. Tökéletes rendszer nincs, és ugye legutóbb már arról is szó volt, hogy percenként pontoznak, adnak pontot a bírók, de aztán ez megállt elhalt ez az talán elképzelés. Kokó ötlete volt, ha jól Az emlékszem. biztos, hogy azok közt volt, akik ezt kidolgozták, ezt a elképzelést. Érdekes volt. Kérdés, hogy vajon a bírók bírták volna mondjuk egy hosszabb napi programnál az, hogy percenként figyeljenek, biztosan nyomják a pontozógépet akkor, amikor kell. Nem mondasz, hogy pontozógép? Nem, nincs már. Mármint, hogy ez a pont, nem az a pötyögős, ami a 90-es években. Igen. Csak hogy ugye nyilván gépen tudták volna a szavazataikat leadni, vagy a pontozásukat. Az, hogy ilyen sok jó szórakoztató, közönségszórakoztató meccset látunk, az elmúlt 3 napban azt hiszem, hogy abban óriási szerepe van annak, hogy itt nem morzéznak a pontozók, hanem megnézik a menetet, és egy összkép alapján meghozzák az ítéletüket, hogy kinek adják a menetet. Újra látunk rengeteg testütést, rengeteg akciót, kombinációkat, sorozatokat, belharcokat. Hát akkor gyakorlatilag kivették, emlékezz vissza, hány olyan mérkőzés volt, amelynek a végeredménye 2-1, 3-1. Mi azt feltételezi, hogy alig volt indított akció. Rengeteg volt a passzív unalomba fulladó mérkőzés. Szerencsére erről most nem beszélhetünk. Hát az a pontozási rendszer, a pontozógép volt majdnem, hogy már ilyen szemikontakt jelleg volt, és nem az ütőerőre gondolok, hanem maga a találatoknak a... De igazából a hangsúlyos találatnak sem volt szerepe, most már megint van, akkor pedig nem volt. Az volt a lényeg, hogy eltalálod vagy nem. És ezzel egy picit az ökölvívásnak a sava borsát ölték meg, vették ki. Hát az első 2 menetet elvitte 10-9-re Katona, akkor szerintem a végeredmény sem lehet kérdéses. Hát az, még ha a pontozókat utolsó menetet esetleg a horvát versenyzőnek is adták, 2 ponttal biztosan nem, és akkor így ez szinte már el. Egyhangú pontozással győz, így ott van az élő showban. Ladies and gentlemen, this bout, the winner by points, unanimous decision, the boxer, red corner, Tibor Katona, Szlovákia. A papírforma igazolódott. Szorosabb meccset kaptunk, megmondom őszintén, mint amire számítottam, de ez jó is így, sokkal kiegyensúlyozottabb csata volt. Nagy gratuláció a horvát versenyzőnek is. És viszont egy magyar-bolgár meccsel megyünk tovább. Száraz Gergely érkezik mindjárt. 60 kilóban. Bout number 2, elite man A group, 60 kg weight category.
This bout referee, Dr. Rátkai Norbert, IPA referee, Hungary. The judges, judge number 1, Hidvégi György, Hungary. Judge number 2, Csokor Zoltán, Hungary. And judge number 3, Györfi Károly, Hungary. And ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, the boxer representing Bulgaria, Dimitrov Lazar! Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a piros sarokban, Dimitrov Lazar Bulgáriából. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Hungary, Száraz Gergely! Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a kék sarokban, Száraz Gergely, Magyarország! Száraz Gergő, a Csepeli Szabadidősport Egyesület versenyzője, egykori kickboxos, de ő már 5 éve boxol, nem is akárhogy, részt vett a ifjúsági világbajnokságon, és felnőtt magyar bajnokságon is volt már dobogós, ezüstérmes. Állandóan ott van a dobogó első, második helyén, harmadik helyén, a korosztálytól függetlenül, ugye válogatott is volt, mint hogy mondtad, és azért az is egy nagyon fontos, hogy ennek a mérkőzésnek a győztese lesz Katona Tibornak az ellenfele. Illetve, bocsánat, nem feltétlen, mert majd ez a párosítástól fog függeni, de a lényeg az, hogy a másik továbbjutó, bocsánat, inkább így fogalmazik, hogy a másik továbbjutó, aki bekerül a 8-ba, a 60 kg-ban. Hát ennek a mérkőzésnek a győztese, nem? Igen, ennek a mérkőzésnek a győztese. Fú, de keményen kezd a bolgár versenyző. Ugye Gergőre egyértelműen a vívó stílusa jellemző, távolról szokott egyenesekkel dolgozni, és nagyon szépen messziről Igen, aki látszik az alapállásából is, kicsit széles alapállás, elől a jobb kéz. Hát a bolgár az egyértelműen agresszorja ennek a mérkőzésnek. 9 éves korra óta boxol Dimitrov. Nagyon jelentős eredményei nincsenek, de nagyon régóta foglalkozik ezzel a sportággal. Gergő kickboxból érkezik. Fiatalak még mind a ketten, hiszen 21 évesek, tehát még előttük a világ, ahogy mondani szokták. Rengeteget tudnak még fejlődni, de már mind a ketten azért látszik, hogy komoly alapképzettséggel rendelkeznek. Gerinek így van, ez most egy szép jobbal egyenes volt, hogy ő fordított alapállású. Vigyázni kell ezekre a kezdő balhorgokra Dimitrovtól. És érdekes, hogy mondhatod, hogy Dimitrov az agresszor, Gergő úgymond a vívó, de ő az, aki megpróbál irányítani és kezdeményezni. Nagyon szép akció volt, bizony. Talált, háromszor is, csak utána viszont irányváltással el kellene menni, nem megragadni. Nagyon stílusosan boxol Száraz Gergő, tényleg gyönyörű, klasszikus, igazi vívó alapállásból, ahogy a nagykönyvben meg van írva. Egy picit több dinamika kellene az ütéseibe. De szép, nagyon jó kis zicser volt, félütemmel maradt róla. Most eldobta a balhorgot a bolgár, de talált vele. Igen, sokkal esetlegesebb a bolgár boxol, Gergő jóval tudatosabban boxol. Illetve látod, Kám, egy picit, mintha visszavett volna már a lendület bolgár, mintha már most egy
vagy taktikai húzás a részéről, de hát az nem jó taktika, hogy megáll és kevesebbet üt. Szerintem nem taktika, szerintem a Gergő elbizonytalanította. Igen. És most is láttuk egy nagyon szép jelenetet, nagyon remélem, hogy többször is fogjuk látni ezt Gergőtől, hogy letámadt egy 3-as ütésre, és azonnal mellé lépett, tehát azonnal pozíciót váltott, és a bolgár ezt se tudta írtani, hogy hol van az ellenfél. Igen, tehát Gergőnek nagyon nagy szüksége van ezekre a technikai finomságokra és virtuóz megmozdulásokra, mert nem tudom milyen nagy ütőerejű boxoló. Tehát mondom, az átütő előtt az igazi dinamikát picit hiányolom az ütéseiből, de olyan csodálatos stílusban boxol, és hogyha tényleg tudja még jobban fűszerezni az ilyen virtuóz megoldásokkal, amit itt láttunk a végén, akkor Kicsit hullámzó volt a menet. Volt olyan része, amit a Gergő vitt jobban, volt egy része, amikor egyébként meg teljesen megállt szinte a bolgár, a menet második felében, a végét pedig megint próbálta őt átvenni. Hát kíváncsi vagyok, hogy a pontozók hogy látták ezt a menetet. Fogadták az agresszívabb. Mind a három menetet a bolgár, vagy mind a három pontozó a bolgárnak adta ezt a menetet. Hát Gergőnek szükség lesz arra, hogy rátegyen egy lapáttal, hogyha el akarja hozni a következő menetet. Igen, csak ugye tudja az eredményt, az, hogy azzal ugye befolyásolják a versenyzőt akarva akaratlanul, és mondjuk belehajszolják egy olyan boxba, ami nem az övé. Gergő abszolút egy külharcos, tehát neki nem lenne jó azt most elkezdene futni az eredmény után, és belemenni egy olyan adókapokba, ami sokkal inkább kedvez a dinamikusabb bolgárnak. Igen, most kétszer is talált egyébként balhoroggal a bolgár. Igen, egy picit jobban kéne ügyelni Gerinek arra, hogy az első kezét többet üsse, hogy aztán szépen tudja ütni azt a bal kezet, úgyhogy megmaradjon a távolság kettő. Ezt akartam mondani, hogy maradjon meg a távolság, igen, tehát egy jobb balegyenes után nem maradjon ott, nem is néz ki jól, meg nem is az ő boxa, hanem képes legyen tartani az ütőtávot. Most szépen talált igen. Háromszor, csak megint egy picit beleesett. Ez jó volt, és ilyenkor kell oldalra elmenni. Így van, oldal vissza, nagyon jó. Ezt most jól csinálja. És jó. Most oda kellene már is oda kellene pöttyinteni a jobb kezet, ez az nagyon jól szépen jól mondja Ráth Miklós edző a sarokban, ugye hallom a hangját, hogy mozgassa egyből, igaza van, az kell, hogy mozgatni az, hogy ezt a számára hasznos ütőtávot tartani tudja. És most nézd meg, ott van teljesen ütőtávon belül a bolgár, simán el lehetett volna találni első kézzel, egyenessel, nem üti a jobb egyenest. Függetlenül szerintem sokkal inkább úgy néz ki, hogy Gergő uralja a szorítót. Igen, bár sokszor van az, hogy ezek a szép hosszú egyenesek azért most betalált. Nagyon szépen talált. Igen, csalóka tud lenni, mert ugye ez a szép harmonikus mozgás, ez a klasszikus ökölvívó mozgás úgy tud tetszeni az embernek, és el tudja hitetni, hogy tehát ő a jobb, miközben egy csúnya mozgással is lehet menetet nyerni, mert ugye azt kell nézni, hogy ki talál többet, de tudom, hogy ebben nagyon sok pontozó beleesett, hogy akarva azt látják jobbnak, aki szebben boxol, aki vív, és nem aki nyaklik. Azt gondolom egyébként, hogy egy picit többet ütné Gergő ezt az első kezet, akkor teljesen átvetni az irányítás, hiszen... És most megint, de talált jobbal, ballal. Igaz, hogy visszajön a bolgár, de ezek nem értékelhető ütések. Hát nagyon remélem, hogy ebben a menetben egyenlített Gergő. Hát a hangsúlyosabb, látványos találatok egyértelműen nála voltak itt a végén is. Igen. Ezt a menetet le kellett húzni. Száraz Gergely, magyar csapattal. És nem ülnek le. Először nem, másodszor látom a versenyen. Nem ülnek le. Budapesten született 178 cm magas. Van egy nagyon jó üzenete. Nem fáradt az utolsó felvonás előtt.
sem a hangulat, sem Gergő nem ül le. Fönt van és igen, ott is egy Nagyon szépen nagyon rákötött, igen. Most sportban 2023 századik magyar bajnokság. Na kérem szépen, fordult a menet, ugyanis most a pontozók már a kék saroknak, azaz Száraz Gergőnek adták a menetet. Magyarán most indul a meccs. Most indul a meccs, igen, a harmadik menetre marad. Én nálam egyébként ezt tisztában nyerte Gergő, mint az elsőt. A bolgár. Sokkal egyértelműbb volt. De nem volt azért akkora különbség, hogy 2 pontokról Nem, beszélünk, tehát ez teljesen jogos íróítélet. Hölgyeim és uraim, a harmadik menet. Az egy érdekesség azért a nézők számára, elmondjuk, hogy a szorító sarokban az edzők látják a pontozás eredményét, hát feltételezem, hogy a taktikai utasítást ennek megfelelően adják a versenyzőknek. Szóval mindketten 100%-ot fognak adni, ez egészen biztos, hiszen ezen a meneten múlik minden. Ez az, amikor nyeklik a bolgár és berakja a fejét, akkor kellene felütésekkel fogadni. Szép volt ez most testen. Megint nagyon szép volt az első igen. kézzel. Itt kéne jobbra-balra leforgatni viszont a bolgárt. Nem pedig leereszteni a fejet, oldalra elépni és nem adni meg a lehetőséget, hogy a bolgár... Mint a le is lassult volna egy kicsit a bolgár versenyző, nem? De abszolút a mozgása sokkal Szép, enerváltabb. az a jobb legyenes. Megint szép az első kéz, ott van, hiába rázza a fejét a bolgár, ez bizony ott volt a helye. Oda teszi a fejét a Nagyon bolgár. jól lépett most vissza ritmusban is, bár ott van a bolgár a nyakán, de... Hát de ez az, nagyon szép. Nagyon jó. Igen, amikor beforgatta, nem is kellett volna ennyit hátra lépni, egy picit közelebb marad, és akkor jobban meg tudja kontrázni. Beszorult a kötelek közé. Nagyon jó ez a harmadik menet. Gyönyörű kombináció, pontozó barát akció Száraz Gergőtől. Testre is többet tud szerintem, mint az első menetben. A bolgár mintha nem vette volna észre, hogy ott maradt a Gergő feje a keze alatt, olyan csodálkozva nézte a bírót. Sokkal jobban egyben van Gergő mozgása, a bolgár olyan széteső, de mondjuk ő az első menettől kezdve ilyen mozgást mutatott, mint ha nem menne egyben. Persze ettől sokkal jobb boxoló, mint amilyennek tűnik mozgás alapján, mert azért találgat ő is, és el is vitte az első menetet. Tessék! Nagyon elfáradt a bolgár. Nagyon. Ez Gergőnek most egy picit távot tud tartani. Nem azt mondom, hogy le tudja iskolázni, de egy nagyon szép bunyóval tudja befejezni ezt a menetet. És nem szabad pihenőt hagyni, ilyenkor bizony. Szép. Megint ezekből az összecsapásokból szerintem Gergő jön ki jobban. Hoppá, Itt most beszaladt. kettőt, Igen, de jobban a ballal visszaválasz, kis adott kapok van most. ezért kár volt. Ez tarkós volt a bolgár részéről. 10 másodperc van a mérkőzésből. De jó lenne egy búcsúzó pofonnal. Egy jó porog, nagyon szép volt Gergőtől. Most a bolgár belhazba próbálkozik a végén. Jó bunyó volt, nagy meccs volt. Véget ért az elit férfi alcsoport 60 kg-os. Hát megtettek volt. mindent. Igen, nagyon sokat mozgott Dimitrov törzsből, és ilyen esetleges volt a mozgása, mint egy ilyen ronybabának, nem? Tehát, hogy nem volt annyira kiszámítható, nem az, hogy jobbra-balra, és akkor úgy nagyjából ki tudott számítani, hanem nem lehetett néha tudni, hogy ott a fáradtság miatt mozog úgy, vagy pedig a lendület Kicsit az volt az jutott eszem, hogy a tangó és a diszkótánc. Hogy az egyik egy ilyen szedetvelet, a másik pedig szépen rendben van téve. Egyhangú pontozással győz. Így ő is csatlakozik majd Katona Tiborhoz, aki az előbb már megérkezett az élő tévésóba. Tehát szereplője lesz az élő tévésónak. Ladies and gentlemen, this legal final winner by points, unanimous decision, the boxer, blue corner, Száraz Gergő, Hungary. És azt gondolom, hogy itt most nem lejtett a hazai pálya, Nem. jogos volt Nem, a győzelme. teljesen jogos volt. Én megmondom, hogy már az első meccsen is egy kicsit csodálkoztam, hogy odaadták mindhárman. Én nem, az nálam, lehet, nálam adható volt. Igen, én meg betudtam annak, hogy picit
elfogult vagyok, de a második és a harmadik menetbeli teljesítményével abszolút rászolgált a győzelemre Száraz Gergő, úgyhogy Meghúzták a végét, nem tudom, tudja, érzi-e, hogy micsoda lehetőséggel élt, mert hogy élt a lehetőséggel, nem ajándékba kapta, hiszen 2 mérkőzést is nyert most az elmúlt napokban, és ott van, bent van a 8-ban. Ladies and gentlemen, the óriási siker. bout number 3, Elite Man A Group 67 kg weight Súlycsoportot váltunk, irány a váltósúly. Egy szlovák-cseh mérkőzés következik. The judges, judge number 1, Csokor Csaba, Hungary. Judge number 2, Molnár Gábor, Hungary. And judge number 3, Fehér Mário, Hungary. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Slovakia, Lukáš Pastorek. Hölgyeim és uraim, a szorítóval, a piros sarokban, Lukáš Pastorek Szlovákiából. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Czechia, Suroy Ljuboš. Hölgyeim és uraim, a kék sarokban Suroy Ljuboš, Csehország. Ifjúsági korcsoportban voltak hazájuk legjobbjai között. Pastorek és Ljuboš mindketten 3. helyen végeztek az ifjúsági országos bajnokságon. Szlovák bunyós már kipróbálta magát a profik közt is. Hát kíváncsi leszek a cseh versenyzőre, hogy fogja bírni Kondival, ugyanis ő volt az, aki a reggeli mérlegelésen még úgy érezte, hogy neki egy kicsit anorákba be kell öltözni és kimenni a közel 30 fokos hőségbe mozogni, hiszen súlyfelesleggel küzdött még a reggeli mérlegen. Nyilvánvalóan a végére sikerült rendezni a súlyát, hogy kérdés, hogy mennyire hat majd ki az itteni teljesítményére. 2 nagyon fiatal ötvözőt látunk, ezért is mondtam, hogy szinten voltak a legjobbak között hazájukban. Hát éppen csak átléptek az Éppen ifjúból. igen, tehát azt nem is lehet elvárni, hogy most 2 eredményes felnőttet lássunk, hiszen 2 19 éves ötvöző. Még a 22-es EB-n is bőven indulhatnak még évekig. Ajaj. Kemény a szlovák gyerek, egyébként nagyon kemények az ütései. És meg is húzza. Szépen ütötte meg, most jó ütembe ütötte meg a hátsót, mint ahogy most a felütést is kétszer. Jó a szeme, az már most látszik az első percben. Jó a szem, ahogy figyel. Ez is szép volt egyébként. Igen, és nagyon ura a helyzetnek, nagyon tudatosan reagál a csebunyos támadásaira. Szokatlanul éretnek tűnik 19 éves. Igen, ugye? ezek a fogadó felütések, és azonnal leforog. Nagyon meg lett tanítva boxolni. Megint búcsúzó horog és leforgás. Mestermunka, amit eddig csinál. Most a cseh versenyző talált egy jobbal, egy jobb egyenes, szűk jobb egyenessel. Ilyen elképesztően közel vannak egymáshoz. Jó volt, és 4 szép, 5-6.
Nagyon jó volt most a cseh versenyző, lent-fönt hatékonyan dolgozott. Megint mennek a felütések sorból. Szép volt ez is, ez a balfelütés. Igen, és ha eddig dicsértük a szlovákot, akkor kijár a dicséret a Csebunyosnak is. Folyamatosan próbál ragadni, dolgozni testre. Szép volt ez a támadó felütés Sormtól. Nincs könnyű dolga, mert egy nagyon jó kontrabunyos az ellenfél, aki magasabb nála, és kifejezetten dinamikus ütő. Most itt egy hiányoltam a visszalépést, sokat várta. Szép. Nem először ő támadó balfelütést fejre, egy ritka ütés. Gyönyörű volt ez a balhorog is Sormtól. Szép kombináció. Magára talált a cseh versenyző. Magára talált, amennyire rendkívüli különbséget éreztem a menet legelején, most már nem érzem ezt. Egyáltalán nem. Szép ez a jobb csapot Sormtól megint. Nyomja előre a szlovák versenyzőt, és hatékonyan teszi mindezt. Szép volt viszont a szlováknak ez a búcsúzó fejrefelütése. De jó menet volt. Nagyon jó menet volt, és milyen jó ez a Sorm, ez a cseh versenyző, tényleg én is úgy láttam, hogy te az első percen, nem mondom, ez egy oldalú lesz magamban, hát nem az. Nem hagyta magát elbizonytalanítani. Ez az a balfelütés, amiről beszéltem, nem egyszer eladta. Folyamatosan ragadt. 7 kg-ban Lohovce boxing. És bizony a menet második felében többször egészen pontosan szerzett 60 kg elkapta Pastoreket. 21-ben ezek a legjobb eredményei. Hölgyek és urak, a piros sarokban. Itt is óriási, minden meccsen óriási jelentősége lesz az állóképességnek. Kibírja majd jobban, mert azért van egy sanda gyanúm, hogy ez a meccs is a harmadik menetben fog eldőlni. Szorítóval. És ugye, hogy mennyire kiegyensúlyozott volt, jól mutatja, hogy a pontozók is vegyesen látták. Bizony, 2-1-re a piros sarok, az a szlovák versenyző kapta meg, de hát ettől még teljesen nyílt a mérkőzés. Így van. Hát úgy volt, aki a cseh versenyzőt látta jobbnak, ugye csak ezt akartam érzékeltetni, és nem jogtalanul. Szépen dolgozik most a cseh versenyző. Hiba volt talán eljönni a kötél mellé, és ezzel utat nyitott a szlovák versenyzőnek, hogy ki tudjon jönni. Tehát ez egy kicsit taktikai hiba volt, vagy ha úgy tetszik, akár technikai. Most pedig saját maga ment be a kötélhez. Igen, de jó balhoroggal. Nagyon jól üti ezeket a éppen határa lévő balfelütéseket, nagyon szépen. De jó, hoppá! És ment. Számolni kell Pastorekre. Azt a mindenit. Meghozta a gyümölcsét az a rengeteg felütés fejre. Nagyon-nagyon szép, nagyon taktikusan húzgálta le felütésekkel, és dolgozott vissza horoggal, és halántékon, ha jól láttam, legalábbis halántékon találta a szlovákot. Megint felütés horog. Hát nem mondom, hogy bennem az ütés, de hogy nem cserélnék vele, az biztos. Gyönyörű támadó balhorog Sormtól, de jól szól vissza Pastorek is, tehát kitisztult úgy tűnik. Hoppá, itt megint úgy pillanatra úgy tűnik. Igen, hát nagyon számolni kell, álló K.O. Ez nagyon pillanatra úgy láttam, de nem annyira nem vészes. Nem tudom, mennyi van hátra a menetből, de ez most pokoli lesz. A gongszó így. Nem számolni kell hamarosan, mert bár támad, de megint. Nem, vége kell, hogy legyen. Az akarat diadala, azt gondolom, az akarat. Mekkorát fordult ez a mérkőzés az elejétől. Mekkorát fordult. Fantasztikus, hogy ez a cseh srác mennyire nem hagyta magát kibillenteni. Az első menet első felében folyamatosan kibabrált vele a szlovák, és nem csak technikailag, de a szlovákban van ütőerő is. És hányszor eltalálta, és nem tartotta magát az előre megbeszélt taktikához, ment előre, ragadt.
és ez lett az eredménye. Nagyon eredményesen dolgozott, és ugye mondtam, hogy reggel még súlyfelesleggel küzdött, fogyasztott, nyilván azt tudjuk, hogy micsoda energiát viszel az embertől, de nem véletlen fogyott le. De jó kis bunyós, de jó meccs volt. 19 éves mind a kettő, nagyon szépen boxolt az a szlovák is. In the second round, the referee stopped the contest. The boxer, blue corner, Nagyon kíváncsi vagyok, hova fut ki a karrierje Rubosnak. Egyrészt, hogy az élő showban majd hogy szerepel, és aztán később az elkövetkezendő években komoly esély van rá, hogy viszont látjuk még őt komoly világversenyeken is. Nagyon jó mentalitású, nagyon jó képességű kővívót ismerhettünk meg a személyében, aki teljesen megérdemelten adja el a szorítót győztesen. ladies and gentlemen, bout number 4. Legal finalist and the man. Cseh-magyar mérkőzés következik, szintén váltósúlyban. Referee Csokor Csaba, IBA referee Hungary. The judges, judge number 1, Hidvigi György Hungary. Judge number 2, Csokor Zoltán Hungary. And judge number 3, Szabó Egon Hungary. And ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Czechia, Petr Novák! Hölgyeim és uraim, a szorítóban a piros sarokban Petr Novák, Csehország. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Hungary, Danyi Daniel! Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a kék sarokban Danyi Daniel, Magyarország! Hát egy újabb mérkőzés 67 kg-ban. Nem lesz könnyű dolga Danyi Danielnek. Nem, pedig Danyi Dani is azért több nemzetközi verseny megjárt, már ugye U22-es EB-t volt, felnőtt magyar bajnok, de ez nem lesz sétagalom. 160 meccses, rutinos cseh versenyző az ellenfel, aki tavaly előtt az 5. helyen végzett az Európa-bajnokságon. És milyen érdekes, hogy újra egy idős versenyzők vannak a ringben, mindketten 24 évesek. Két nagyon jó kövívó van a ringben. Egy idősek, vagy mondod, és a legjobb korban vannak. Vagy az egyik legjobb kor, a legjobb kor elején. Ebben a súlyban, 24, igen. Ez a erejük teljében, már elég tapasztaltan, de még teljesen frissen. Szép volt a balhorog a Danitól, a leforgó. Most a testegyenes volt jó az ellenféltől. Már vigyázni kell, ez amiről beszéltünk, hogy balegyenes testre, az könnyen megbünteti a másik, és most úgy beleragadt. Ütötte a cseh versenyző a fogadó balt, ugye ő is egy fordított alapállású versenyző, a cseh versenyző. Két jól képzett versenyző, technikai csatája látható, vagy
Igen, jó vette ki magát, tehát Novák. Igen, de messziről is indított Dani, és támadásából. jó volt a fej, picit megijedtem hirtelen, de szerencsére nem tudta kihasználni Novák. Most keményen talált Petr Novák egy balfelütés jobb horoggal. Jók a csehbúnyósok, de előbb Jók. is ugye sor megy. Csehök közül Ők volt, is akik- jók, igen. Ők is jók. Jók sem egy tradicionális box nemzet, de remek ökölvívói vannak Csehországnak. Szépen úsztat üttetett a csehbúnyóssal, de nem tudta találatra váltani ez Dani. Első menet, itt még ugye be kell mérni a távot, el kell kapni a ritmust. Jól üti egyébként a cseh versenyző a testütéseket, ami ugye hát tudjuk, hogy azon kívül, hogy a testütés mennyire kellemetlen, azon kívül nyilván egy taktikai elem, hiszen ezzel próbálja lehúzni majd a védekezését. Ez viszont most kemény volt a bal kéztestre. Bizony, meg hát előtte ment egy jobb egyenes vagy jobb forog talán. Ez is és itt bement van, nagyon és ez itt a van bal az, hogy forog, most- vigyázni kell. Nagyon kemény Kemény, Novák. nagyon kemény, keményeket üt. Igen. Szép volt a bal horog a Daninak. Ladies and gentlemen, Mr. Love number one. Hölgyeim és uraim, Nehéz mérkőzés. Novák jobb, mint amilyennek tűnt a legelején. Az idő múlásával egyre jobbnak és egyre élesebbnek láttam születési helye Károlin vári. Petr Novákot. A végén eléggé megcsípte Danit. Szökővívója pontosabban Iron Mike Tyson. Reméljük, hogy nem marad benne ez az utolsó nagy ütés, és Aiba World Boxing Championship Jekaterinburg Dani az utolsó 3 magyar bajnokságra egyébként dobogóra állhatott. 2020 cseh nemzeti 60 kg-ban volt magyar bajnok, aztán súlycsoportot váltott, egyet, majd még egyet, ugye 63 fél, majd később 67 kg-ba is fölment, ahol azért olyan bunyósok várták a 67 kg-ba, mint a nagyon-nagyon tapasztalt Hodor Milán, vagy éppen Buza Rafael, aki itt van a tornán. Hát meg Kovács Ricsiktől kapott ki 3 éve, ugye, aki olimpikonunk. Az még 63,5 63,5 kg-ban, igen, kilóban, hát igen. nyilván Ricsi mégiscsak ő most Magyarország egyik legjobb és jelen pillanatban az vagy nem az egyetlen, az egyik olimpikonja. Olimpiai kvótával rendelkező ökölvívó, inkább így fogalmaznék. Most egy viszonylag jó tempóban kezdett a cseh versenyző, és Igen, tartok tőle, hogy ő érzett rá jobban arra a ritmusra, amit mondtam, hogy az első menet tulajdonképpen arra szolgál, vagy arra is szolgál, hogy bemérjük a távot, elkapjuk a ritmust, felvegyük a tempót, és ez mintha Nováknak jobban sikerült volna. És egy picit keményebbnek is láttam, dinamikusabban üt Novák. kemény, az biztos, és teljesen frissnek látom. Fáradtságnak nyoma sincs, szerencsére Danin sem, azt azért hozzáteszem. Mind a két versenyző nagyon jó kondicionális állapotban van. Nagyon elszántak látom, hogy nagyon fókuszált, nagyon tudatosan boxol. Az első kesztyűre ment, a második már talált a részéről. Gyors is, jól megy be, jobbal egyenessel Novák. És jó volt a bal horog Daninak, csak Igen, de jött a jobb nem horog. hagyta válasz nélkül a cseh. Igen. Arra odafigyel Novák, hogy ő zárja az akciót. Hoppá, testen, fejen. Не на силу, на реку. Разази. Слези сам. Китай на хибак. Szép volt. Nem is volt teljesen tiszta, de jó volt a próbálkozás, és azért csak elérte Novák fejét, az a jobb egyenes balforog. Nem szabad ott maradni. Nagyon jó akciói vannak a Daninak, de a végén valahogy legtöbbször a cseh kerekedik igen, ki az mert egészből. abszolút tudatosan törekedik arra Novák, hogy ő fejezze be az akciót. Az ővé legyen az utolsó ütés. Ez megint, hogy a pontozók fele jól mutat, hogy én fejezem be az akciót, enyém az utolsó pontos ütés, és erre kínosan odafigyel.
nagyon beleáll az ütésekben Novák. És látszik, hogy szerencsére Daninál is hozzáteszem, de hogy ugye előző meccseken látunk olyat, hogy benne ragadtak az ütésekbe, itt nagyon ritka, hogy benne marad, mint hogy most is megütötte is, hogy elengedte az ütést és visszalépett belőle. És taktikai fogás. Szépen hajolt ki a cseh versenyző. Ladies and gentlemen, Mr. Round number 2. Hát nem volt Nehéz könnyű kenyér. menet, nem volt könnyű menet a Dani számára, de a cseh versenyző számára sem, mindketten nagyon élesek voltak még ebben a menetben. Hobbija az ökölvívás és a gombázás a terület. Lassításban látszik egy csekkerejű jutott ütés, utána egy lecsúszott jobb csapott, ami előtt szépen hajolt el Dani. Viszont jó volt a jobb egyenes. Megnyeri a magyar bajnokságot 60 kg 2021 22-es EB résztvevő Rozet Federáció Olaszországban, és 2021-ben ezüstérmet szerez 63,5 kg a magyar bajnokságon. Hölgyeim és uraim, a Döntő menet, hát gyakorlatilag míg az első menetet 2-1-re vitte a piros sarok, ugye a második menetet 2-1-re a Dani vitte a kék sarok. Magyarán ez a menet fog dönteni mindenről. Не тайся с ним, не тайся с ним. Szépen figyel arra Novák, hogy maradjon a ring közepén, azonnal visszatáncolt ide középre. Talált a cseh versenyző, az előbb egy ballal is forgott le szépen. Igen, minden akció Megint után egy szépen viszonylag leforog. kemény bal kitört, bal egyenest. Szép. Hát most egy nagyon szép jobbfedütés volt Danitól. Igen. Most kétszer talált a cseh, megint egy betalálva alal jó sajnos. balos. Hú, ez kemény volt. Pedig ütemesen jött előre, nem volt visszalépés, nem volt ugrasztás. Nagyon őszintén lépett be a cseh a ütő távon belülre, és vert oda egy jobb bal-egyenes. Most jól ütötte meg a jobb forgot. Nagyon magabiztosnak látom a Csebunyos, nagyon jól mozog a ringben, nagyon próbálja, de az történik, úgy érzem, amit ő szeretne. Nagyon kellenének a pontos ütések, a pontos megelőző bal-egyenesek és a fogadó jobb kezek. Jól jött ki a jobb foroggal a cseh versenyző. Most megint nagyon jó ütembe fogadta Dani. Daninak egy picit jobban, élénkebben kell mozogni most. Hiszen ebből a mérkőzésből azért rengeteget lehet tanulni. Kettőjük számára ez egy nagyon jó tanulószoba. Nagyon keményen talált a cseh versenyző. Nagyon bennelt ez a bal-egyenes. Rengeteg tapasztalatot lehet szerezni, amit majd lehet kamatoztatni a későbbiekben. És jól hajolt el Dani. Egy szoros harmadik menet volt. Szoros volt minden menet tulajdonképpen, tehát ilyen nagy hatalmas különbségek azért nem alakultak ki. Összességében nekem meggyőzőbb volt a cseh. Egy picit nekem is, megmondom őszintén, az elejét, hogy nagyon szépen boxolt Dani, de meglátjuk, hogy a bírók hogy látták ezt a mérkőzést.
Eddig jegyezzük meg, hogy remek munkát végeztek a pontozók. Teljes mértékben. Egyetlen egy meccs után sem kellett azt gondolnom, hogy hú, most itt lejtett a hazai pálya, akinek egy óriás teljesen tapsot itt van profi velünk már a módon kezdetek óta. végzik a munkájukat. Kövívó olimpiai bronzérmes, amatőr világbajnok, profi világbajnok, hölgyek és urak, Erdei Zsolt! Már a taps Madárnak, minden idők legeredményesebb magyar profi ökölvívójának. Itt van Madár, de most edzőként. Hölgyeim és uraim, ezen a mérkőzésen megosztott pontozással győz. Ladies and gentlemen, this bout, winner by point split decision, the boxer, red corner, Petr Így a korrekt. Nagyon-nagyon szoros meccsen, nagyon szoros pontozással, de őszinte leszek. Én is egy hajszállal jobbnak láttam a csehversenyzőt, de le a kalapadani előtt kiválóan boxolt, nagyon jól boxolt. Nagyon jó ellenfele volt. És nagyon jó ellenfelet kapott. Így van. Nagyon szépen helytált, ez férfi munka volt. Nem kérdés, hogy nagyszerű teljesítmény nyújtott a ringbe, de egyébként mindkettő boxoló, és hát az ajtó ez esetben az élősóban a cseh versenyző elé ki, ami egyébként érdekesség, hogy már ebben a súlyban 2 cseh van bent az Igen. élősóban. Egyébként csak elmondom, mert érdekesség lehet, hogy az élősóban már a 4 közé még bekerülhet 2 versenyző egy nemzetből, de a 8, hogy a döntőben már csak egy. Tehát amikor a 8-as táv lesz, bizony már egyeneságra lesznek az azonos csapatban. Dr. Ranko Newberg, Hungary. Judge number 2, Juan Gabor, Hungary. And judge number 3, Fehér Mario, Hungary. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Slovakia, Lukas Ferneza. Tired, feel weak. And when you feel weak, you feel like you want to just give up. But you gotta search within you. Try to find that inner strength and just pull that shit out of you and get that motivation to not give up and not be a quitter, no matter how bad you want to just fall flat on your face. So I collapse, I'm spilling these raps long as you feel them to the day that I. Hölgyeim és uraim, a szorítóban a piros sarokban Lukas Ferneza, Szlovákiából. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Greece, Tsaousidis Tekaris. परदेसी नू तेन नित दा रोना पै जाऊगा नाल रंजेटे जोगी दे तेनू जोगण होना पै जाऊगा Hölgyeim és uraim, a kék sarokban Görögországból Tsaousidis Tekaris. Szlovák-görög mérkőzéssel folytatódik a program, 75 kilóban, tehát most már középsúlyban vagyunk. Két remek. A görög egy nagyon erős, fizikailag nagyon erős versenyző, és borzalmasan elszánt volt, hatalmas harci kedvel az előző mérkőzésén, amit láttunk. És ugye már részt vett Európa-bajnokságon, tehát hazája legjobbja volt. És bőven tapasztalt, hiszen 28 éves, tehát valószínűleg minden csinyát ismeri már az ökölvívásnak. És ő az, akiről elmondtuk, hogy egy-két nappal előtt, hogy 91 kilóban is volt görög bajnoki harmadik, tehát ő volt 91 kilós, aztán 81 kilós. Valószínűleg ennek a tornának a kedvéért fogyasztott le 75 kilogramra. Az EB-n még 80 kilóban indult. És nem mellékesen Roy Jones Jr. a példaképe, aki egyébként a Hell Boxing King Show-nak a nagykövete. Ugye erről még nem is ejtettünk szót, Roy Jones Jr. az, aki egyébként vállalta azt, hogy az arcát adja az eseményhez. Minden idők egyik legjobb ökölvívója, és itt lesz majd az élősóban, vagy az egyik élősóban Roy Jones Jr. is.
Jones egy igazi legenda, ez így van. Nem is csodálkozom azon, hogy többökről vívónak is ő a példaképen, mert amit Jones tudott fénykorában, az úgy de szép volt ez a búcsúzó balhorog közben, vagy balegyenes, nem láttam pontos szögből a szlováktól. Szóval a szinte példa nélküli az a dominancia, ahogy Jones uralta a súlycsoportját. Hosszú éveken át, majdnem 15 évig. Kicsit messziről indult a görög, bedobta magát egy valhoroggal, szépen lépett vissza Fernéza. Mintha összefejeltek volna, nem vagyok benne biztos, de szerencsére nem látok sérülést. Gyönyörű megelőző balegyenes közben Ferne a szlováktól. Igen, jól mozog el. Jól mozog el, és jól előzgeti meg. Hatalmas lendülettel jön a görög egyébként, mint egy tank úgy tör előre. Igen. Hát igen, ez a kérdés, hogy ezt képes-e taktikailag, erőlétileg megoldani, mert a technikája megvan hozzá Fernézának, hogy képes-e magát tartani ez a taktikához, nem kényszeríti bele a verekedésbe a görög, mert hogy nyilván ez a célja a görögnek, belekényszeríteni egy adok-kapokba, egy közelharcba. Amíg Fernéza kívül tud maradni, és ki tudja itt szurkálni, és ez az gyönyörű volt az a jobb kéz. Igen, de nem bírja megállítani vele. Tehát találja, de a görög, mint hogyha... Igen, de viszont leforog. Tehát leforog. Ezt jól csinálja, hogy megtöri a lendületét, igen. De egyelőre nem vette kedvét a görögnek. Igen. És ez a kérdés, ezt tudja 9 percen keresztül, mert ezt 9 percen keresztül csinálni, hát az tényleg hell. Tehát az pokol. Az pokol. Az mentálisan, fizikálisan. Ott van rajta, egyszerűen egy másodperc. A pióca. Egyelőre egyben van a szlovák Lácka tekintetén is, hogy egyben van. De hát sok van még a mérkőzésből hátra. Nagyon aktív és nagyon jó lábmunkája van egyébként a szlovák versenyzőnek. Jól hajolt el most. Egy-egy kontránál hiányolom tőle egyébként, amikor meg lenne a lehetőség, hogy visszajusson hátsó kézzel. Lehet, hogy még nem akarta elővenni a titkos fegyverét. Csak az első menetben jár. Jó volt ez a feltartó balegyenes. Borzasztó erőszakos tényleg a görög. És nem fáradt. És nem fáradt egyáltalán a görög, látszik, hogy... Aki nem volt szorítóban, nem is tudja elképzelni, hogy ezt fejben mennyire nehéz kezelni ezt a helyzetet, amikor egy bivajerős pali le akarja ütni a fejemet a nyakamról folyamatosan. És hiába babrálok ki vele, hiába futtatom a kötélnek, hiába verem keresztbe, ez csak jön és jön és jön. Ezt fejben tudni kezelni nagyon nehéz. És milyen lassan telnek a másodpercek, nem hogy a percek, a másodpercek is egy ilyen túlvad ellen, akinek bizony az egyetlen szándéka az, hogy szétszedjen. Hogy szétszedje az ellenfelet. Nem, szét akar marcangolni. Ez tipikus marcangoló a görög. Neked menni és ütőrágni. Ráadásul van ütőereje. Kemény. Egyébként a szlovák is viszonylag jó ütőerővel rendelkezik, csak egész egyszerűen eddig nem tudott érvényesülni ez az ütőerő a görög ellen. Megy tovább, még hogyha keményen eltalálja a bal, vagy néha jobb egyenesen, akkor is megy. Egyébként azt hozzáteszem, hogy nagyon jól hajolgat a görög, tehát sokszor hajol mellé szépen a szlovák versenyző egyeneseinek. De érdekes egyébként, mert én több tiszta ütést láttam a szlováktól, és odaadta, mint a 3 pontozó a görögnek, ha jól látom. Tudod, ez egy hát azért a belharcban jobban dolgozott a görög, de nagyon sokat, tudod, a harciasságtól kezdve, most is mondjuk volt egy szép bal, de most a szlováknak is. Mind a kettő. De nézzük a tiszta ütést, tehát amikor úgy megtorpan a görög, kinek megy a feje el egy ütéstől. Nekem pontosabbnak tűnt a szlovák egyértelműen. Persze a görög rohamoz, ő üt többet, de... Igen, fejjel és jól mondja a görög, ugye többször is ez... Kirepett a görög. Hát, hogy mennyire azt nem tudom, de azt látom, hogy
annyit lát, igen, itt most a felvételen látszódik, hogy hát vérzik rendesen. Többször összefejeltek már egyébként, és hát ebben talán inkább ludas a görög, mint a Inkább szlovák. ő dobja be magát, nyilván a szlovák megpróbálja. Bár ő panaszkodott most, hát nyilván ő volt az elszenvedője a sérülésnek, ezzel együtt ő az, aki sokszor fejjel is megy előre, hiszen a szlovák versenyző inkább kívülről taktikusan boxolna, hogyha tudná tartani folyamatosan a távot. Bíró ellátta a sebet, nincsen nagyobb gond egyelőre, úgy tűnik. Szép. Ferneza, hogy váltogatja az irányt, próbálja jobbról balra. Hoppá! Ez csak csúszás volt. Ez csak csúszás volt. Kibillent az egyensúlyából. Nem ütéstől ment le Ferneza. Szép felütés, való kombináció. Kemény volt most a forog a görögtől. Igen, de látod, hogy ütött egy bal egyenest, egyből keresztbe verte őt Ferneza. Szép volt a jobb kéz a görögnél. Nagyon nehéz lehet ellene boxolni, akkora lendülettel megy előre, hogy nagyon jó szépen ütött most a szlovák versenyző két egyenes. Megint jók voltak a balok, megint a bal jobb, nagyon szép a szlovák versenyzőtől, nagyon szép, sokat nagyon sorra. szép. Jól vette ki magát. Igen, hát többet mutat ökölvívásból Ferneza, az biztos. Ízig, vérig verekedő a görög, nagyon jó mentalitású versenyző. Jó profi lenne belőle. Az biztos. Sajnos. Megint kirepett. Hát ha valaki most egyébként sérülés szerez, annak bőven lesz ideje felgyógyulni, hiszen az élő show-ba való mérkőzések novembertől indulnak, tehát addig még rengeteget tudnak fejlődni a versenyzők. Mindenféle szempontból, erőnlétben, tudásban, gyorsaságban. Igen, majdnem fél év. Nagyon-nagyon sok idő lesz, hogy felkészüljenek, és valószínűleg azért, aki tudja, hogy micsoda lehetőség áll előtte, az nem pihenéssel fogja eltölteni ezt a közbűső időt. Nem lassította le a sérülés, most szépen talált egyébként egy csonka jobb horoggal a görög versenyző, és pedig egyenessel a szlovák. Szerintem a görög nem is tud más. Tekaris, szerintem ez az egy harcfodor valamit ő tud, amit ő begyakorolt. Ez az ő vérmérséklete. De szépen verte megint keresztbe őt Ferneza. Nem tudom, hogy ezt nem adják oda a szlováknak, akkor nem tudom. Nem tudom, hogy annak idején képesek lettek volna bent tartani őt a falangzban, ezt a görögöt, vagy kitört volna előre. Szerintem ő egyedül elindult volna a perzsák ellen, vagy bárki ellen. Igen, annak idején. Nem kellett volna kétszer onnan jönni, akkor támadás. Nagyon-nagyon jó szellemiségű ökölvívó. Klubja Szó sincs róla, hogy bárki azt gondolja, hogy most bíráljuk, egyszerűen csak 2021 képzettebbnek tűnik a szlovák, vagy én meg is úgy látom, hogy több volt az igazán tiszta találata, de bízzuk a pontozókra. Kedvenc ökölvívója, Rajcsa Zsolt. Hölgyeim és uraim, a kék sarokba Kisebb különbséggel, bár ugye 2-1-re, de még a két sarok vitte a menetet, tehát a görög versenyző győzte meg egyelőre még mindig jobban a pontozóbírókat. Picit késik a görög sarok a ring elhagyásával. Ilyenkor a bírónak egyébként ugye kötelessége a fehér sarokba inteni a versenyzőket, és utána engedélyezni a küzdelmet. Most kemény balhoroggal talált a görög. Most egy jó bal egyenes a részéről testre. Most oda-vissza volt egy találat. Megint a görög talált kettő nagyon keményet. Érdekes, hogy milyen más szögből láttuk, mert nincs kétségem, hogy ez így volt, de én meg innen ugye jobban láttam a szlovákot, de nekem a szlovák jött, vagy a szlovák is talált. Hát akkor nem kizárt, hogy a bírók pontosan ugyanígy látják egyik oldalról. Őt látja hatékonyabbnak, másik oldalról a másikat.
Persze, de nagyon meghatározó, hogy milyen szögből látjuk épp a bunyót. Ezzel együtt nagyon szoros a mérkőzés, két más stílusú ökölvívó feszül egymásnak. Fú, most a szlovák talált egy nagyon jó, bár félig lecsúszó, de hangja azért volt, egy nagy puffanás annak a jobb kéznek. Igen, nagyon-nagyon jó. Megint szépen talált. Jobb kézzel Fernandez. Bár utána teszem hozzá, hogy a görög megint egy szűk felütésből egy 2-3-at bevitt. Stílusok csatája, igen, Fernandezának, azaz a szlováknak meg kellene próbálni azért még inkább kívül tartani a görögöt. Micsoda felütéssel fogadta megint. Annyira erős a görög, hogy úgy érzem, hogy ezekben az összekapaszkodásokban az ő energiája kevésbé vészszer, tehát őt nem fogja ez lefárasztani. Hát ez Egy bivaj, tehát tényleg. Az. És ezt szintén nem tudják a laikusok, hogy mekkora energiát igényel ezek a belső látszólag összekapaszkodásnak kinéző erőfeszítés. Nyilván rutinos ökölvívó olyankor csak ráfekszik az ellenfél, megpróbál ráfekszik. És lazatónusban tartja magát, tehát ő nem szabad feszülni, ugye, mert attól is fáradsz. Hú, most egy kicsit azért átvette az irányítást a görög. Úgy látom, hogy megtörte most a szlovákot. Nem is kicsit törte meg. Többször is kemény bal, most megint bal jobb. Hát szerintem közel van ahhoz, hogy esetleg számoljanak rá. Most egy pár nagy erejű ütés bekapott egymás után. Megint. Igen, Hát egy nagyba belelép, akkor itt még ebből bizony padló is lehet, ha ez így folytatódik. Óriási kondia, ereje van. Hát teljesen elkészült az erejével a szlovák. Ezen miért nem csodálkozom? Az első perctől kezdve. Ezt azt gondolom, hogy ezen bárki, aki ezt a mérkőzést látja, ezen nem csodálkozik. Igen. Hát hatalmas csata volt, megérdemlik a tapsot az ökölzők, mert ez igazi férfi munka volt. És a görög, mint aki egy csatából vonul ki, olyan harci üvöltéssel jön be a sarokba. Hát nézd, hogyha a második menet után szóltak neki, hogy vezetsz, akkor nem lehet kérdés, hogy ki nyerte ezt a meccset, mert nálam mondjuk a harmadik menetet, ha valamelyiket, akkor ezt megnyerte tényleg a görög. Az első kettőben nem vagyok biztos, de a harmadikat nyilván megnyerte, úgyhogy nem lehet kérdőjeles győztes kiléte. Ladies and gentlemen, the small winner by points, unanimous decision, the boxer, blue corner, South Series, Tekaris Griezmann. A görög versenyző még a Deze Takács Péter Speakert is majdnem bevonta a küzdelembe, de szerencsére ez elmaradt. Egy harci tánc jellegű volt így a végén, és pár vérző fejjel, de hatalmas mosollyal vonul rá a ringből, nem ok nélkül. Bolgár-román találkozó következik, szintén 75 kilóban. Later finalists heading to man A group 75 kg weight category is about referee Fehi Mario Aimé, referee Hungary. The judges, judge number 1, Hidegi György, Hungary. Judge number 2, Györfi Károly, Hungary. And judge number 3, Szabó Egor, Hungary. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Bulgaria, Emirza Mehmet. Yeah, still the same. Can't you feel the pain? When the needle hits the vein, ain't nothing like the real thing. I've seen it once before, and oh, it's something else. Good God, cool breeze, come on in. Sunshine, come on down. Let the teardrops all count. The circus coming to town. All I'm saying is sometimes I'm more Hölgyeim és uraim, a szólítóban a piros sarokba Emirza Mehmet Bulgáriából. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer
representing Romania, Bogdan Juratoni. Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a kék sarokban Bogdan Juratoni Romániából. A rutin és a tapasztalat, vagy a fiatalos hív győzedelmeskedik vajon? Tehetnénk fel most a kérdést, hiszen a bolgár mindössze 22 esztendős, egy ifjúsági Európa-bajnoki harmadik hely és junior Európa-bajnoki aranyérem a legjobb eredménye, tehát egy kiváló korosztályos ökrözőről beszélünk. Juratoni a román, ellenben már 34 éves, egykori román bajnok, 2016-ban ugyanebben a súlycsoportban több mint 200 mérkőzéssel a háta mögött. A tapasztalat az mindenképpen mellette szól. Ezek az érdekes, pikáns meccsek. Más sportág, amikor más sportágbeliek találkoznak meg, amikor ekkora különbség. Igen, és ez nagyon ritka egyébként, ugye sokszor beszéltünk már erről, hogy magyar versenyzők és Kelet-Európára jellemző, hogy viszonylag hamarabb hagyják az ökölvívást, míg azért vannak olyan országok, ahol 30 év fölött is előfordul, de nem általános azért, hogy egy EB-n, VB-n, olimpián 30 év fölötti versenyzők vannak, míg itt a Hellboxing Kings Show-ban bőven vannak 30 év feletti versenyzők is. Igen, korábban ez nem volt azért ritka, csak ugye most már a kelet-európai blokk országainak a legjobb öklöző is elmennek profinak, hogyha valaki jó 20-24 év között EB, VB, olimpián érmet szerez, akkor azért csak megkínálják egy jó profi szerződéssel, és akkor váltanak. Igen, azért mondjuk el, mert nem biztos, hogy tudják a nézők, hogy az a versenyző, aki itt bekerül a 8-ba, sőt, mi több később a döntőbe, és ott kiválóan szerepel, akkor azok közül, a versenyzők közül lesz olyan, aki számára szerződés lehetőséget fog kínálni a Hell Energy Promotion, hogy a Hell színeiben versenyezhessen majd profiként, és mindezt úgy, hogy az amatőr karrierjét nem kell majd feladni az adott versenyzőnek, folytathatja az amatőr karriert mellette, tehát óriási lehetőség nyílhat meg egy-egy versenyző előtt, és hozzáteszem, Juratoninak kíváncsi leszek, hogy meddig fogja bírni a korábbi mérkőzésén szerzett sérülése, hogy az nem reped ki. Az lesz még egy nagy szakmai kihívás, ugye párhuzamosan futtatni az amatőr és a profi karriert, ez azt gondolom, hogy sokkal nagyobb szakmai kihívás, sokkal nehezebb feladat, mint ami ennek így hirtelen tűnik. Hogy jó, hát itt is boxolok, ott is boxolok, de azért pontosan tudjuk, hogy teljesen más felkészülést igényel, más mentális nehézségeket okoz egyik vagy másik, ugye egy sorozatterhelés, vagy egy nagy meccs, 10 menet, 12 menet, szóval azt hiszem, hogy nem kérdés, hát én azt gondolom, hogy addig, amíg valaki amatőr karrierjét folytatja, addig hát egyértelműen a felhozó ellenfeleké lesz a terepben, a ringben, a menedzselt versenyző mellett, addig igazán komoly mérkőzést nem is szabad vállalni, véleményem szerint, hiszen nagyon kevés az olyan versenyző, aki már az is, hogy kilép az amatőrből és egyből egy nagy meccsel kezd a profiknál, de hát az a Lomacsenkót. Épp ugye legutóbb emlegettük Vasi Lomacsenkót, ő ezek közé tartozott, de nem kell ám messze menni, mert a magyar mezőnyben is ugye láttunk hasonlót a Harcsa-Bacskai meccsnél, ahol igen, magyar bajnoki mérkőzéssel kezdett, ugye Bacskai, igen. 10 menetes mérkőzés. Igen. De azért ezt nem sokan mernék bevállalni. Eddig nagyon szép, biztosan boxol a bolgár. Igen, épp mondani akarom, hogy egyáltalán nem tiszteli a románnak sem az életkorát, sem pedig az eredményeit, vagy ha tiszteli, akkor nem látszik rajta, nem azon a módon tiszteli, hogy megilletődne. Hát ez azért egy junior Európa-bajnoki cím és egy ifjúsági Európa-bajnoki bronzérem, azt hiszem, hogy ad kellő önbizalmat egy versenyzőnek. Azt nem adják ajándékba, az egészen biztos.
Szépen talált azzal a Ebbe szépen hátsóval. tisztességesen beleállt. Éreztem a rezgés hullámot Igen. a lábam alatt. Igen. A piros sarokon elnézem meg Bulgáriából. Aktív első menet volt, nagyon aktív. Nagyon jó menetet látunk, és ugyan a bolgár inkább kontrára boxol, de nem úgy kontra, hogy mindenképpen maradok kívülről, hanem amint zicser van, puff beleáll a kontraütésekbe, tehát ő is bántani akar. Az biztos. Nem csak pötyög és pontokat szerezni, és kipötyögni a másikat, hanem azonnal visszaszól teljes erővel. Nagyon jó mérkőzés. És teljesen egyetértek a bírók, ugye mind a három pontozó bíró a piros saroknak adta ezt a menetet, ami nem is megkérdőjelezhető, hiszen nagyon aktív és nagyon pontos volt a bolgár az első. 115 mérkőzés van Emirszám mögött is, tehát tényleg egy rutinos ökölvívó a fiatal kora ellenére. Balkezes, nagyon jól mozog. Megint jól ütötte meg a balt. Keresi a ring közepét, figyelj, megint nem fogja engedni oda Úgy tereljék. de jó taktikai húzás, hogy szépen leforgott ezzel a jobb. És hát kicsit szemtelenre vette a figurát, azért egy ilyen tapasztalt öreg rutinos rók ellen ő alá engedett kézzel boxol. Igen, és mennyire figyel arra, hogy lehet, hogy ott van már mögött a kötél, de abban a pillanatban eljön. Tehát nem engedi magát a kötelekkel szorítani. Juratoni egyértelműen látszik, hogy azért magasabb fokozatra kapcsolt. Igen, űzi hajtja, de nem tudja oda szorítani, nem tudja beterelni a sarokba, vagy a kötelekhez. Nagyon jó a lába Emirzánnak. Megint talált, beleesett bár, de szépen talált előtte a bolgár versenyző a bal kézzel. Most nem tudott kiforogni, nem engedte Juratoni, azért van ott akkor a tapasztalat, hogy most mind a kettő versenyző talált szépen. Aha, annyira rámászik most Juratoni, hogy szétesett egy picit a bolgár. Igen, hát ez lett egyébként az egyetlen esélye szerintem Juratoninak, hogy űzi hajtja, nem, Szépen és folyamatosan az utolsó pillanatig rajta van, és megpróbálja lebontani. Egyszer csak elfárad a bolgár, ebben reménykedhet szerintem a román versenyző. Láttunk már ilyet a tornán, amikor a nagy akarásnak nem nyöggés lett a vége, hanem győzelem, mert az utolsó menetre felaprította az ellenfelet. Jók ezek a leforgó ütések, még ha nem is Nagyon hatékony jó. annyira, hogy Igen. ezzel komoly kárt okozom, bár most szépen lépett vissza bal kézzel, de mindenképpen hatékony, hiszen Hát hatékony, hiszen meghiúsítja a másik próbálkozását. Így van. Tehát az alkarját szívesen használja Juratoni, ami azért kellemetlen, mikor ilyen nyaki ütőér tájékán van egy ilyen erős nyomó hatása alkarral, azért most fejjel is veszélyes volt. Jól engedi el a balokat rendre a bolgár versenyző, és jól forog rá. Juratoni pedig mint egy dúvad úgy megy utána. Hopp, hopp, és most megcsípte a Megcsípte, bolgárt, bizony, és olyannyira, bizony megcsípte. és ahogy mondtad, Kálmán. ez az egyetlen esély, hogy megy előre, És nem- előbb-utóbb elkaphatja. És most elkapta. Nincs benne annyira, azt gondolom, hogy ne lehessen folytatni a meccset. Nagyon közel van a vége, 10 másodperc, ha ezt kihúzza, akkor a harmadik menetben folytathatja, hiszen ettől független a menet győztese véleményem szerint, na hogy de keményen belállt így a végén. Azt Megint a belállt mindenségét. Emirzán, de nagy menet Hát volt. micsoda vége volt ennek a menetnek. A kék sorokban Hát ez ajándék a nézőknek egy ilyen meccs. 34 éves témán született Ez minden túlzás nélkül drámaira sikeredett, pedig tulajdonképpen egyoldalúnak tűnt eddig, annyival jobbnak tűnt Emirzán. boxolni, és a legfontosabb eredmények életében Ezért nagyon fontos, hogy egy pillanatig se lankadjon a vert helyzetben lévő versenyző, hanem menjen az utolsó boxoig, mert ahogy mondtuk már egyszer, régi frissé, de igaz, hogy mindenki egy ütésre van a győzelemtől. Egyetlen egy ütés, egy pontos ütés kell. és 2013 Juratoni, úgy kell ejteni? Talán. Juratoni, lényeg az, hogy bárhogy is ejtjük az ő nevét, ezt a menetet ő vitte el.
Számomra egy kicsit furcsa, mert a végén Hát a leütésnek köszönhető. valószínűleg egy lélektani hatása volt a leütésnek, és nyilván profiban ez nem is lenne megkérdőjelezhető egy pillanatra sem. De most nagyobb esélyt látok Duratoni továbbítására, hiszen 3 percet kell még kibírni Hoppá, de szépen a kezdett bolgárnak, megint azzal együtt, hogy már ő kezdett hatékony egyenessel. Itt nagyon nagy kérdés, hogy mennyire tisztult ki Emirzan. Ha kitisztult, akkor behúzhatja még ezt a meccset. Ha benne maradt, akkor viszont Duratoni nem fog kegyelmezni, mert semmi kétségem, hogy folyamatosan presszió alatt fogja tartani. Nézd meg, még fogásban is üt. Megtört lelkileg, föl fogja adni a bolgár, föl fogja adni a mérkőzést. Nem engedi az edzője. Föladta. Hát igen. Az erő. Hát azt gondolom, nyilván mérges lehet a bolgár. Nem mondom, hogy magára, mert nem csinált ő semmi rosszat, egész egyszerűen megtörte őt a román versenyző. Hát most nem találok szavakat. Ilyet azért ritkán láttam, ha egyáltalán. Lehet, hogy az is benne van, hogy ő még úgy érezte, hogy a második menetet elhozta, Igen, és igen. lehet, hogy azt gondolta, hogy annyi már nincs benne, hogy megnyeri a harmadikat, és talán ki tudta volna húzni a harmadik menetet, de megnyerni már talán nem. Egyébként szerintem jobban gondolhatta így, de ettől még nem mentem fel, nem lett volna szabad még feladnia. Sokkal jobb képességű versenyző a bolgár, remek képességű öklöző, de ahhoz, hogy komoly eredményeket érjen el felnőttben, ahhoz neki lelkileg meg kell acélosodnia, mert egy ilyen helyzetben neki nem szabad feladnia. Igen. Igen, nem tudhatjuk, lehet tényleg az előbb elmondottak volt az egyik ok, ami miatt ő úgy érezte, hogy itt neki ez már elég volt. Sajnálom, mert egy nagyon jó mérkőzést láttunk, és néztem volna még egy menetet. Súlycsoportot váltunk, jönnek a nehéz fiúk, egy pikáns párosítással, horvát, szerb csata következik, plusz 91 kg-val. Azt előre borítékolhatjuk, hogy finomkodás nem lesz a mérkőzésen. Ladies and gentlemen, please welcome into the red corner, boxer representing Croatia, Fran Hodak! 1, 2, 3, 4, marchando mi combo fue un alboroto. 1, 2, 3, 4, salte, ¿qué va pasando mi combo? 1, 2, 3, 4, marchando la cata forman alboroto. 1, 2, 3. Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a piros sarokban, Fran Hodak, Horvátország. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Serbia, Miroslav Savic! Welcome to the city of lies, where everything's got a prize, gonna be in your favorite place. Hölgyeim és uraim, a kék sarokba Miroslav Savic, Szerbia! Háromszoros szerb bajnok Savic. 2019-ben még 75 kg-ban volt a legjobb, 20-ban már 91 kg-ban, 21-ben második volt, 22-ben újra aranyérmes lett, 92 kg-ban Savic. Hodák legjobb eredménye szerb, horvát bajnokságon elért bronzérem. Ez kétszer is összejött neki tavaly, illetve idén. Nagyon jó felépítésű öklöző a horvát Hodák. Nagyon magas. Nincs adat róla, hogy hány centi, de hát 190 fölött van bőven. Bőven 190 centi fölött van, az egészen biztos.
és kíváncsi azok, hogy mennyire fogja tudni kamatoztatni ezt a fajta magasságelőnyt, ami hát nyilván adott a számára. Igen, hát hogy Savic csak 180. Minimum 10 centi van köztük. Ez nem feltétlenül jelent persze még győzelmet. Savic egy nagyon, nagyon higgadt, a legutóbbi mérkőzésen is egy higgadt versenyzőt ismertünk be, aki hatékonyan jól dolgozik belharcban is. És milyen jó most kívülről is, mert többször is eltalált a bal egyenessel egyébként. Ó, ide szépen jött látszik, be. hogy mennyire, látszik a tekintetén, hogy teljesen itt van. Ő nem akar most máshol lenni, ott akar lenni a ringben. Ott köszöni szépen hazaért. Volt 17 profi meccse is egyébként Savicnak, és pozitív a mérlege. És nagyon érdekes védekezés, ritkán látunk ilyen lengedett kézzel való védekezés, de eddig hatékony. Igen. Egyébként egyre többet, hogy ezt a profiknál jellemző az úgynevezett finish-el, amikor bal kezedet itt keresztbe átteszed a hasad előtt, a jobb kéz fönt van az áll mellett. Így de szép volt ez a bal egyenes. Ugye Mayweather is hasonló stílusban Abszolút. védekezik. Sőt, alapállás, nem vagy védekezés, az alapállása is többnyire ilyen volt. Hát ugye szabad a szemtér, nem zavar a saját kezed, energiát spórolsz, és ugye alulról tudsz ütni első kézzel, ami ugye a legveszélyesebb a másik szempontjából, mert nem látja a kezedet. Onnan fel lehet húzni felütést, horgot, mint hogy most, egyenest. És nagyon jól lehet egyébként ebben a pozícióból védekezni. Igen, de azért tegyük hozzá, hogy kell hozzá egy kiváló képesség, hogy ez meg ugye is egy nagyon jó idegrendszer azért, hogy ezt valaki bemerje vállalni. Igen, ezt a fajta hát és egy jó védekezést. edző, aki ezt meg tudja tanítani, meg tudja mutatni, és hogy jó gyakorlatokat tud végeztetni a versenyzőjével edzésen. Úgy de szép volt ez a balhorog. Készségszinten menjen. És ismét megint. kétszer eladta ugyanazt. Gyors Savic. Szépen talált jobb felütés balhoroggal megint. Savic egyébként tavaly a világbajnokságon is részt vett. Üzbegisztánban, tehát profi karrier ide vagy oda azért, hogy az amatőrökkel is kokettál továbbra is. Egy mély volt egy kicsit ez a felütés. Hát tudod milyen jó? Igen, fönt van ahogy a válla, beteszi a vállgödörbe az állát, tehát a jobb kézzel védi a jobb állszegletét. Szép fogadó balhorog Savictól. És nagyon jók ezek a beugrásos támadó balhorgai is. Majdnem mindegyik talál. Most éppen kiúzta magát a horvát versenyző. Nagyon stílusosan boxol. Szép, jól nézni. Jól Igen, nézni. igen. A piros sorozat. Horvátországban 28. Nem mondom, hogy nehéz súly van a legideálisabb a 180 centi, de viszont azokkal sem értek egyet, akik azt mondják, hogy minél magasabb, annál jobb. Nem kell 2 méternek lenni, mert sokkal nehezebb koordináltan mozogni, sokkal több, főleg a nagy izomkötegeid vannak, rengeteg oxigénre van szüksége ugye az izomzatnak, azt folyamatosan mozgatni kell, cipelni kell a nagy súlyt. Tehát oda is adták egyébként Savicnak mind a 3 pontozó, nagyon helyesen. Tehát egyáltalán nem jó az feltétlenül, ha valaki 200 centi fölött van, és hihetetlen izmai vannak, mert azt mozgatni kell, ahhoz oxigén kell, és nagyon kevés a 2 méter közeli koordinált mozgású ökölvívó. Van, nem mondom, hogy nincs, de kevés. Kevés, tehát éppen ezt akartam kérdezni, ugye te teljesen képbe vagy a profikat illetőleg, és statisztika és minden egyéb. Azt mondod, hogy nagyobb százalékban vannak azért a mondjuk 2 méter alatti Super Nation világbajnokok, mint mondjuk a 2 méter környéki vagy felettiek? Tehát gondolok itt Klitschkóra, Tyson Furyra. Nemrég koronázták meg, ugye 25 év után újra van egy világbajnoka csak a király kategóriák, 191 centi úszik. Igen, miről beszélünk, és legyőzte a 210-valahány centis, nem tudom mennyi pont Fury, de hát jóval 2 fölött. Igen. Van. 191, pont akkora úszik, mint amekkora Muhammad Ali volt. Hát akkor... Ezzel elmondtál mindent. Hoppá, szépen fogadta, igen, megint a szerb versenyző meg a horvátot ezzel a 2 baljobbal, és türelmesen bevárja. Hozzáteszem, hogy a horvátot én egy picit nem értem, hogy ezt a fajta nagy magasság előnyt hogy nem akarja jobban kihasználni. Ő bújik oda. Igen. Most mondjuk jól búcsúzott. Bizony, megint talált jobbal a horvát, Hodák. Vezetőbíró
fejelésért inti a szerb versenyzőt, ami azért pontlevonást eredményez. Hát ez érdekes. De nem kell mindenki fele kimutatni az intésnek? Hát remélhetőleg látták a pontozók ezt az intést. És ez úgy látom, hogy adott egy kis erőt a horvátnak. Vehemensenben támad most vissza. Break vezényszóra ugye hátra kell lépni a versenyzőknek viszont további vezényszó nélkül folytathatják a küzdelmet, miután hátra léptek. Ellentétben a stop vezényszónál ugye ott meg kell állni, és csak a boxra folytathatják. Ezek most egyértelműen a horvát pillanatai. Igen. Nagyon nyomulhodák. Mintha a cseh versenyzőt lélekben, vagy bocsánat, a szerb versenyzőt lélekben rosszul érintette volna ez a fúj, de keményen talált most a hátsóban a horvát. Igen, ez veszélyes. És ugye ezt tudjuk, hogy egy ilyen 2 méteres, hát ránézésre 105-106 kilós versenyzőtől, hát... Igen, és nem villámgyors, de amikor itt egészen közel voltak, akkor lehetett érezni, hogy az nagyon tüthodák. Magára talált. Igen. Ki lehet jelenteni. Komoly súlyuk van az ütéseinek. Hát a nézők nyilván nem ülnek itt a ring mellett. Érződik az ütések. Igen, szaguk van. Szinte már szaga is van, de hogy hangja van, az biztos. És egyébként közel kerülnek egymáshoz, a nejek, ha horvátnak nem mondták azt, hogy támaszkodjon rá, mert ezzel is ugye rengeteg energiát szirkázik el az ellenfelétől. Minden egyes alkalommal direkt rátehénkedett, lefogta a fejét, nyomta le a fejét. Ezt csinálta egyébként Fury is nagyon sokszor, azzal is sok-sok oxigéntől lehet a másikat megfosztani. De sokkal jobban boxolt, az biztos, most odák, mint az első menetben. Kíváncsi leszek egyébként a harmadik menetre. Én most fáradtabbnak látom a szerb versenyzőt, fáradtabban jött ki, meggyötört ebben a menetben, és hát nyilván mivel ilyen jó vitte el, vagy elvitte a menet végét a horvát, nagy eséllyel, hogy most erőt kap. Lélekben biztos, hogy most előrébb tart őt a szerb versenyző. Akkor gondolom most, hogy adatták az első menetet szervnek, ezt most adatták a horvátnak. Ugye, plusz most döntetlenre állna a mérkőzés, de ugye mégiscsak volt egy pontlevonás a szerb versenyző számára ugye a fejelés miatt. Így most előnyre tett szert a horvát versenyző. A szerbnek fel kell tenni mindent egy lapra, hogyha ezt a mérkőzést meg akarja fordítani. De nem érzem most azt a horvátban, hogy ő erre esélyt akar adni. Hát igen, mert ő van feljövőben, ugye? Igen. Tehát ő talált magára. Fú, megint kemény volt az jobb, és ha félig le is csúszott, akkor is nagy erejű ütés volt, és azért volt annak ereje. És még megint is támaszkodik, fog a horvát, tehát de még nem olyan hosszú ideig, hogy vezetőbíró rájuk szóljon, rászóljon. Picit szűkebben kellene egyébként a horvátnak ezeket az egyeneseket indítani. Csapotszerűen engedi ki. Mi történik most? Őt is megintik. Hát Gyuri, akkor... Hétvégi Gyuri nem sokat lacafacázik itt a figyelmeztetésekkel, mert ugye régen kellett többször figyelmeztetni a versenyzőt. Nem szól feleslegesen, egyszer szól, de akkor nagyon. Igen. Tehát, hogy mindenki vegye észre magát, volt, és... Tudom, lehet, hogy szabályváltoztatás volt. Tehát az én koromban még úgy volt, hogy 3-szori figyelmeztetés után volt intés. Ő fejben figyelmeztette. Igaza van egyébként, mert nyilván folyamatos a fogás és a fejelés a túloldalon. Ezzel együtt viszont hát akkor, na most döntetlenben vannak, és a menet hátra lévő része fogja eldönteni azt, hogy kinek a kezét emelik föl a végén. Oh. Hát én nem hallottam egyébként a stoppot, de... Én sem. De a szerb tekintetéből nem csak az nem tetszett neki, hogy találtak, hanem hogy rosszkor találtak. Nem tudom, hogy a szerb húzza-e magára. Nekem a horvátnál nagyon szándékosnak tűnik ez az egy-két ütés utáni azonnali támaszkodás.
És logikus Fú, is jó az ő volt. szempontjából. Nagyon szépen. ez most nagyon szép volt de Hodáktól. látod, hát ez lenne az ő ütőtávja. Igen. Ettől független, hogy nyilván hát most 100 kilóval dől rá a ezzel másik megint lenyomja tartójára. a- Hát óriási erőt veszel így De, a de szertől. nem, hát lenyomja a fejét. Igen, ez Hodák. nyoma, egyértelműen rádölt, rá nehézkedett, ez nem kérdés. Nyilván kapott már egy intést, ha így folytatja, akkor Hídvégi György lehet, hogy még megdorgálja egyszer. Ez És szép jó volt ez a volt, beugrásos jó volt a balhorog. balhorog, igen. Egyébként Klitschkónak volt még ez a taktikája, ugye a bődületes egyenesei után ez fogás, rádőlés az ellenfélre. Náluk ez egy, mindkettő Klitschkónál egy alap taktika volt. Szép volt ez a balfelütés. Megint el akart adni, ment rá 10 jobb horog másodperc. Savage-tól. De szerintem ez van egy érzésem, hogy ez kevés lesz. Nem volt most baráti ülelés, a végén elmaradt. És lehet, hogy nem fognak este együtt sörözgetni majd a meccs után, tehát ők ettől a meccstől nem lettek nagyobb barátok. Nagyon-nagyon jó első menetet láttunk, elsősorban Savage-nak köszönhetően parádésan boxolt. Viszont Hú, de Hodák, nagy volt ez a jobb egyenes. igen, Nagyon szépen talált vele. Hodák mellett viszont az szól, hogy egy olyan első menet után volt hozzá akarata és tudása, hogy képes legyen fordítani a mérkőzésen. Igen, első menet valóban a szerbé volt, és felülkerekedett a horvát. És örülök egyébként, hogy mindkét oldalra lett intés, mert így a box döntött. Let's go Hodák Croatia. Véleményem szerint megérdemelten nyert a horvát. Bár azt gondolom, az intés eléggé kizökkentette Savage-ot. A második menetben, amikor intették a szerbet. Az egy kicsit, ott valami ott megtört. Ott lélekben egy picit Igen. visszavett, tehát nyilván megtörhette volna a horvátot is az intés, őt nem törte meg. Igen. Maradunk plusz 91 kilóban. Szlovák-görög találkozó következik. A mai nap utolsó, mármint a délutáni program utolsó mérkőzése, és el kell mondjuk, hogy folytatódnak a program, vagy folytatódik a program, és folytatódnak a mérkőzések. 17 órától ugyanezen a linken, a livestreamen lehet nézni tovább a délutáni programot, illetve az esti programot, ahol nagyon nagy nevű magyar ökölvívók is ringbe lépnek, több magyar versenyzés lesz mindenképpen érdemes, de hát természetesen minden nemzet nézőinek üzenjük, hogy nagyszerű mérkőzések várnak mindenképp 17 órakor is majd. Így van, még most csak idézőjelben két magyar ökölvívót láthatunk így a kora esti programban. 4-en lesznek. Úgyhogy érdemes lesz velünk tartani. Hölgyeim és uraim, a szorítóban a piros sarokban Lukász Labaszkó Szlovákiából. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Greece, Szczeciński Vladimir. Hölgyeim és uraim, a szorítóban, a kék sarokban, Szczeciński Vladimir, Görögország! Skandináv országok nem vesznek részt ebben a Hellboxing Kings versenysorozatban, mégis mint egy viking vonult volna be, már éppen csak a bárt hiányzott a kezéből. Hát közel lehet ő is a 2 méterhez, ha nem magasabb, mint 2 méter. Ne, azt írják itt, hogy 193, de Több nekem is kell, sok, hogy legyen, több igen. kell, hogy legyen, hát álltam mellette, és komoly erőfeszítés volt, hogy Ne kapjál nyakszít merevedék. hatalmas versenyző, nagyon magas. Ellenben Labaskó, pont akkora, mint amekkora a példaképe Mike Tyson volt, illetve annyi, nem, a Tyson még köztünk van szerencsére, 178 centi.
Kérdés, hogy képes lesz a Labaskó kompenzálni ezt a magasságbeli deficitet, megvan-e hozzá a tudása, stílusa. Nem lehetetlen, de elég nehéz. Úgy, de szép. Szépen talált Labaskó a jobb kézzel. Három éve Labaskó bronzérmes lett a szlovák bajnokságon. Ez a legjobb eredménye. Most jól válaszolt Szecsinszky erre az ütésre. A görög versenyző ugye fekete mezben. Nekem valami az súlya, bár nincs róla konkrét adat, de hogy ő valami más sportágból jön. Nem tudom, hogy honnan, meg lehet, hogy valami kickbox, vagy MMA, vagy nem tudom, de hogy nem ökölvívás. Sokkal inkább a kickboxot tudnám elképzelni, mint az MMA-t ezzel a testakattal. Én is. Hosszú lábak. Egyértelműen. Ugye a nagyobb alapállás az általában a kickboxnak a sajátja, igen. Tehát az ő is kifejezetten nagy alapállással. Igen, és nem egy feszes alapállás, már így a kezei kicsit össze-vissza mennek. Labaskó sokkal inkább emlékeztet egy klasszikus ökölvívóra. Szépen hajolgat, és de szép ritmusban ugrott be, és ütött bal egyenest. Igen, de a görögnek a balja is, hát ő a görög. Az jelezte az ellenfél sarkának, hogy hiába a tanács az ellenfelének, majd ő tudni fogja, hogy mi lesz ezen a meccsen. Így de szép volt ez a beúró balhorog. Szépen talált. Szlovák, nem kérdés. Nagyon vigyáznia kell Labaskónak ezekre a testre mért balegyenesekkel, mert ha ott ragad, és mondjam, azt mondtam, hogy a svéd tempót fog, tehát nem a svéd, hanem a görög tempót fog, akkor megint betalál. Nagyon jól jön be egyébként Labaskó. Igen, de megint a görög is nagyon szépen találta a jobbal. Sportszerűen pacsiztak egyet, volt egy vétlen fejelés. Megint Labaskó, jobbal, ballal. Nagyon szépen ráfűzte a jobb egyenesre a bal kezet is. Szép, megállító. Kezdi egyre jobban, mint hogyha egyre jobban érezni a bunyót a szlovák. Én is így látom. Ez meg a súlya van ezeknek a testegyeneseknek. Görög jobb keze szinte folyamatosan kifordítva. De szépen jobbal, ballal, megint Labaskó, nagyon-nagyon tisztán. Ritmust vált és meglepi Szecsinszkyt. Remek első menet. Labaskó, azt hiszem, hogy ebben a menetben meg tudta oldani a magasságbeli különbséget, mert jóval látványosabbak, tisztábbak voltak a találatai. Nálam egyértelműen elvitte a nyitó felvonást a szlovák, nem kérdés. Persze, ahány szög, annyiféle aspektusból lehet látni a három pontozóból ketten látták úgy, ahogy a piros sarok, egy valaki látta úgy, ahogy én. Jobban meggyőzte a pontozókat a görögnek az egyenesei, ugye a távolról tett ütések. De talán egy hajszállal most ez esetben. Hát a lehetőség ott van továbbra is a szlovák előtt, hogy jobban bizonyítsa, jobban kit fölé tudjon kerekedni a görögnek. Szoros volt az első menet mindenképpen. És egyébként tényleg, hogy mennyit számíthat a szög, hogy honnan nézzük a meccset, és tényleg tudom, hogy sokan bírálják a pontozókat, de nem szabad, mert nagyon nehéz munkájuk van, és hogy milyen sokat szeretik, hogy ki honnan látja. A mellettem ülő pontozó adta oda menetet Labaskónak. Tehát ő onnan látja, onnan én. Én onnan látom, onnan ő. Innen tényleg jobb volt a szlovák, de a másik két szögből meg lehet, hogy sokkal inkább a görög tűnt hatékonyabbnak. Egyébként most például a görög eredményesebben kezdte a menetet, kapásból 3 pontos találata is volt. És bár most is talált egyet a szlovák, de a görög köszönt el.
kis birkózás. Igen, egy picit hátrafelé néha léphetne a görög, miközben üti a hátsót, és akkor lenne talán pont jó az ütőtáv ezekre a jobbakra, mert hogy nagyon jól veszi ki magát a szlovák, és De támaszkodik, ez ágában de most megint talált a görög kétszer. Most viszont nagyon kemény, benne van az ütés. Labaskó ballal, jobbal, két széles horog szinte csapott már. Hát ma valamikor esély nyílt arra, hogy fordítsa a menetet, vagy akár a mérkőzést, a szlovák, akkor az most van. Most viszont feleslegesen, igen. Hát most kéne nagyon figyelni ilyen, amikor ilyen lehetőség nyílik. Aha, az elképzelés. És ott is van a hátsó, igen, az egy kevés volt, de aztán jött a következő. Igen, de kétszer is eltalálta jobbal. Emlékszel, hogy mindig azt mondom, a svédet, de nem a svédet, a görög. Nem tudom megszokni, hogy ez a svéd kinézetű görögöt. Igen. Hoppá. Igen, az egyes ütések. Ez tiszta Tyson, tehát ugye Tyson Labaskó példaképpen, és Tyson csinált ezeket a beugrásos balhorgokat, kegyetlen volt. Azok, igen, de azok ő a távot jobban találta meg. Tessék? A távot Tyson jóval jobban találta meg. A Tyson jobban, igen, hatékonyabb volt, mert ott csücs volt azonnal. De viszont nagyon jó, hogy amikor talál, és nézzek, nem bizonytalanítja el azt, hogy luftot üt először, hanem ráköt. Nem baj, a bal elment, tovább megy, jobb horoggal, bal horoggal, amíg utol nem éri. Nagyon-nagyon jól teszi, hiszen a görög csak egyet lép hátra. Igen, folytatni kell az akciót. Jó menet volt. Ez is nagyon jó menet volt. Látványos jó menet volt. Egy olyan pillanattal, amikor véleményem szerint a görög meg volt csípve, de simán kijött belőle és tudta folytatni a mérkőzést. Itt eltalálta a Labaskó. Fogja a motocross és az úszás. Eddigi legjobb eredménye. Harmadik utolsó menet következik. 2022-ben plusz 91 kg. Össze 3 éve boxol a kék sarokban. Szecsinszky, Görögország. No, ezt odaadták 2-1-re. Megint 2-1-re adták oda. De azt most ez esetben a szlováknak. Most ez esetben a szlováknak, igen. Ez esetben a szlováknak, ami megint nyíltá teszi a mérkőzést, nem kicsit, hanem nagyon. Hát meglátjuk, hogy az utolsó menet mit fog hozni. Itt bármelyik került, nyitva van a kapu. A lehetőség ott van, hogy nem úszott el sem jobbra, sem balra a mérkőzés. Távol tudja tartani a görög. Vagy pedig, hát igen, volt egy könyökös és egy hátközépütés. Egyszerre két szabálytalan ütés, ez ritka. Pontatlan volt Labaskó, viszont egyet talált volna a görög, Szecsinszky. Veszélyes volt a fejelés, hogy felemelte a fejét a szlovák, ugye a görög ráugrott. Hatékony, vagy igazán jelentős ütés még ebben a menetben. Igen, most. Ahogy mondatot nem tudtam, és még egyszer. És megint. 3 komoly, tiszta találat Labaskótól. Nagyon akar. Nagyon keményen fogadta meg a görögöt. Csoda, hogy nem ment le. Sőt, meg sem vigyen szinte Szecsinszky. Nem ment át rajta. Úgy tűnik, hogy ezt teljesen stabil. És néznek, hogy amit mondtam, hogy neki fut, az első ütéssel luft, de tovább megy Labaskó, és a másodikkal, maximum a harmadikkal már utoléri. Ezt hiányoltuk első nap Csiki Zolitól, ugye, hogy jók voltak az elsők, de nem jött a második, nem jött a harmadik. Hát Szecsinszkyvel boxol. Így van. Igen. Hát nem baj, ha nem talál az első, tovább kell menni, mert nem annyira mozgékony egy ilyen pali, 2 méter körüli pali, hogy megint keményen talált, igen. Ott ez a szúrás, persze ez is pont, és most megint talált, de ott jött rá a válasz. Nem védett ütés volt? Nem volt nagy erejű, de talált, véleményem szerint, mint hogy most is 2, de megint jött a válasz. Ez tiszta. Hát amikor hátra csuklik a feje, most ott nincs kérdés. Az biztos, hogy a görögnek is teljesen tiszta volt a 2 egyenese, lehet, hogy takarásban volt neked, de nem volt nagy erejű.
Én a hangsúlyos ütéseket szlovák az egyértelműen a viszont- szlováknál látom. Az nem kérdés. Szépen hajolgat Labaskó. A görög csak pilinczkázik, de nem talál. Én talált egy bal jobb egyenesre a görög. Próbálna leforogni, vagy kiforogni a szlovák, de nem hagy neki teret a görög. Most igen, a végén a jobbos az elérte. És megint. Áj, de jó volt a menetnek a vége, de jó volt a menet vége. De a kalappal mindkét ötlöző előtt. Nagyon jó mérkőzést produkáltak. Hát kíváncsi leszek a pontozásra, a menet végét egyértelműen a szlovák vitte. Igen. És az első Nálam az első menetet vastagon elvitte a szlovák. Érdekes, a második menetet nálam nem vitte el, vagy ha igen, hát szóval tehát pont fordítva láttam. Hát ez meg, nem tudom, én itt is a hangsúlyosabb ütéseket, a látványosabb találatokat Labaskónál láttam. Sok első egyenessel talált egyébként a görög, nem voltak hangsúlyosak, de talált, voltak szép bal-jobb egyenese is, viszont nem kérdés, hogy a nagy ütések a szlovákiai. The first session, the last leg of final, winner by points, split decision. Megosztott. The boxer, Van igazság. Győzött a Én szlovák is azt versenyzésen. gondolom, ez volt a reális. Nagyon-nagyon jó mérkőzéssel zárult tehát a kora délutáni program, de azt javaslom, hogy ne menjenek túlságosan messzire, mert szűk egy órán belül folytatódik a program 4 magyar ötlözővel. Mondom is gyorsan, első párban már is szorítóba lép Csiki Róbert 60 kg-ban, aztán a harmadik párban váltósúlyban Buza Rafael következik egy bosnyák versenyzővel, hogy aztán Benkő Lacit is láthassuk 75 kg-ban, 6. pár, és az utolsó előtti párban, azaz a 7. párban Kis Levente plusz 91 kg-ban egy cseh öklözővel fog bunyózni, úgyhogy érdemes lesz velünk tartaniuk. Szűk egy óra múlva folytatódik a program, addig is viszontlátásra. Várjuk Önöket vissza!